Na, haló, haló! Szervusztok, szép jó estét mindenkinek! Mai estén folytatjuk a Horizon Zero Dawn végigjátszását. Csak még itt kicsit késésben voltam, mert óriási hype van. Végre valahára kiszivárogtatták, hogy jön a FIFA-n belül az a néhány Honorable Mention kártya, úgyhogy ez felkeltette az érdeklődésemet most, úgyhogy így félszemmel azért sasolom a Twittert. Hát, ha egy Rüdigert mondjuk sheriff barátunk kiszivárogtat, aztán majd meglátjuk, hogy az éjszaka folyamán lesznek-e történések. Szervusz Matthew egyébként, és hello Ironside, sziasztok! No, viszont a mai estén, ami a fő lényeg, a fő dolog, folytatjuk ezt a fantasztikus játékot. Először így bekezdésnek szerintem néhány mellékküldetéssel bemelegítünk, tehát, hogy folytatjuk majd a fősztorit is, illetve hát szeretném folytatni azt is mindenféleképpen, még hogyha nem is fejezzük be. Az a tervem, hogy ha minden jól megy, akkor majd holnap este is ezzel fogunk játszani. És szerintem így a 2 adás alatt, ha minden jól megy, akkor be is tudjuk majd fejezni a játékot, legalábbis a fősztori részét. És lehet, hogy majd még szentelünk egy külön adást mondjuk a DLC-nek. Mert miért is ne, nagyon megfogott a játék, tök jó. Úgyhogy én azt mondom, hogy szerintem várjuk majd a folytatást is. Teljesen beszippantott a világa. Úgyhogy először néhány mellék dolog. Bemelegítés gyanánt, aztán fősztorizunk egy keveset. Ma este. Na és hogy vagytok, srácok, meséljetek, mi újság? Jó, segítünk megtalálni a lányát. Nem kell a felesleges rizsa. Csak a lényeg. Segítünk. Nézzen ki, bárhogy a kislány. Megtaláljuk. Igen, be kéne jelölni a küldetést. Sun and Shadow. Akkor kutassuk át a kertet, keressünk nyomokat, hogy vajon merre is lehet megtalálni a leányt. Oké, minden láttam pár helyen már KDB nyitást. Meg láttam kantékat, zsorzsinyókat. Pláne a mai érkező 81 pluszos midfielder upgrade-ből. Úgyhogy azonnal ki is raktam én is azt a csomagot. Úgyhogy majd vagy a hétvégén, vagy pedig majd egy hét múlva hétfőn, majd még eldöntöm. Szerintem így péntekig, remélhetőleg. Majd jó lenne nyitni valamelyik középpályást legalább, hanem az összeset nyilván. De az lenne az én kis álmom, hogy mind a 3 csapattagja legyen. Eléggé jól néznek ki. Na, nézzünk körül a kerten belül. Aha. Na, mi van ebben a kis üvegcsében? Csak nem méreg. Még valami? Ott is van még valami. Gásó. Aha, egyre gyanúsabb a történet. Akár csak a rohadt tojás, romlott tojás, hát biztos finom. Biztos finom az íze is. Nem temettek el itt semmit, hanem inkább kiástak a föld alól. Oké, ez volt az összes nyomunk. És a nyomok pedig arra vezetnek, úgyhogy hajrá, mindent belekövetjük. Aztán eljutunk majd valamerre. It's always the ones you least expect that cause you trouble. Flower petals. Why would she take flowers from her own garden? Meg majd ezt a hero picket is ki kéne raknom. Úgyhogy realizáltam, hogy nem is rifétéből, hanem egyszer kitehető. Abból is meg annyi Ginola nyitást láttam, hogy elképesztő.
Azt szerintem még megvárom előbb a 80 pluszos Defender upgrade-et is. Aztán minden maradék nagy rating lapom felhasználásra kerül. Na de, Horizon. Milyen szép táj ez is. Hopp, itt van valami. Ja, csak egy növény. Csak. Jó, a csónakházat szépen átvizsgáljuk, amint megtaláljuk, hogy hol lehet bejutni. Miért nem lehet beugrani? Hol kell itt bejutni? Itt sem. Csak azon a nagy ablakon lehet szerintem. Mármint, hogy itt az ajtó. Tehát nem tudunk átugrani. Az gond. Ja, csak magát a köteleket kell megvizsgálnunk. Nem is kell bemenni. Nem mondom, annyira nem vagyok friss, annyira kipihent, de azért haladunk ma is, és tényleg, hogyha minden jól megy, akkor lehet, hogy akár holnap esti tervezett adásban be tudjuk majd fejezni. Aha, és akkor át kéne mennem a szigetre megvizsgálni azt. Hát kapunk valami csónakot, vagy ilyesmit? Nem úgy tűnik, mi? Hát akkor úszunk. Akkor nincs mit tenni, úszunk. Innen jó messziről. Kis God of War most meg pipa? Adogatja a God of War? Mondjuk hülye kérdést tudom, de biztos nagyon állat PC-n is. Sok nagyot holnak. Wow. Tehát, hogy innen látjuk az itt közlekedő tollneket. Azért az komoly. Ez nem semmi. Fotót erről lehetne lőni, vagy nem tudom. Hát mondjuk sok minden nem látszódik belőle. Az is igaz. Hát inkább nem. Szervusz Zsolesz, hello, hello. Minden okés, minden remek. Ma is haladunk ezzel a csodás játékkal, aztán az lenne a terv, hogy holnap este meg esetleg be tudjam fejezni a fősztorit. Meglátjuk, hogy mire jutok ez ügyben. Ez a verdelap eszméletlen? Nem próbáltam. Ugye ott van nekem a Politánó, aki valamilyen szinten azért nekem jobban bejön, illetve jobban illik a játékomhoz. Úgyhogy 4 csillagos a végigfut, nem pedig 3 és jobban is passzol. De biztos jó egyébként, 5 csillag skill, lehet vele alkotni, gondolom én. Meg tényleg te ki is vetted, mert ugye Róma kötődésű. Na, itt van a kis csónak. Na és a Snapmo. Mi a kislány? 20-as szintű Snapmo, hát ezt elvileg röhögve le kéne győzni, de ha már trapperök vagyunk, akkor jöhetnek a csapdák. Tonna számra. Azt mondom. Stay back, it's not safe. Vagy ő a kislánnyal van? Létezik? Nem hinném. Nem, határozottan nem. Határozottan nem. Valamiért a kislányt viszont nem bántam. Ekkorát ugrottál, te jó ég.
is vagyunk. 16 meccs, 11 gól, 5 assist. A Div 3-ról a Div 1 meglett. Na GG, meg a Kali jövő hétre is, illetve a hétre is. GG. A Róma is nyert egy eléggé szép eredménysorral, 4-2-vel. Ez nem volt egy rossz néhány nap, nem? Ironside. Oliveira mester hozta a jó teljesítményt. Meccsembere lett, ahogy hallottam. Egy közel volt hozzá. And one of these. Hú, ennek olyan fénykart hangja volt. Who are you? How did you learn to fight like that? What are you even doing here? Maybe you can start by És veled, Joel, answering ez mi a few of my újság? questions. Hogy megy a játék? Hogy haladsz vele? What are you doing on this island? I come here to be alone. Do you know your father fears you're dead? I'm surprised he even noticed I was gone. He has the whole village looking for you. He's worried. The snap maw kept me. You took care of it, so thank you. Közben sasolom a I should be Twittert, fine now. de még nem volt semmilyen szivárogtatás. Hát lehet, hogy Ébrahim, nem tudom pontosan. SofaScore-on Oliveira volt jobb ratingű, de Ébrahimet raktuk bele a Predibe végül, mert I'm trying to nem make this történt place meg még right ugye az átigazolás for all of vitán us. belül. Who's us? Hivatalosan még nem kapott Is there meg. someone else here? Nem kapott rómás kártyát. No. I was going to surprise my friends with what I made. Aztán ilyenkor There's nem no one tudom, mi else a here, teendő. obviously. Pedig simán megadtam volna neki és a Prediben a helyet, de nem mi kapta meg végül nálunk. Let's go back to the Ne village is together. kapjon. I need to finish Mert az planting my elmúlt garden. 2 meccsen tök jó volt, Just a nem? little more time. I'll be fine. I Kivette a promise. részét mind a You 2 know, I think sikerből. I'll take a little more time too, to look around. You don't need to do that. I really do. Jó, akkor vizsgáljuk meg a szigetet. Mi minden van itt? Hát itt például kapásból van egy fantasztikus láda. Benne minden jóval, hússal. Elvisszük a kislánynak az élelmét. Úgyhogy kénytelen lesz majd visszamenni Rolls édesapjához. and a set of cups. She must not have been alone here. Looks like Alita has a friend. Volt egy barátja, csak nem felfalt a lőaligátor. Jó, beszélgessünk vele erről a barátról. Alita, if you came here to be alone, why are there 2 bedrolls? And don't lie to me this time. By the sun, I don't know where he is. Who? A troll. He lights a Átrál. fire signal when it's safe to meet him, but he's not here. Who's a troll? A friend I've known since childhood. I'd be planting in the garden and he'd dump worms down my back. I hated that. But the last few months we'd meet here and everything was different. We talked for hours. He helped me plant that garden. I couldn't wait to see him again. It's like I'm dead and only come alive when I'm here with him. Do you know what that's like? I can't say that I do. Enough of this. You have to go back. Please. If you came all this way, will you Jó, look for a megkeressük troll? Átrált is. He lit the fire on the island not far from here. If I go, he could be killed. We could break the ceasefire. Azt a mindenit, Muri. But Honora Nagyon szépen köszi a 14 fős hostot. Sziasztok. Hello, hello. didn't mean for any of this to happen. I'm so sorry. I'll find him if I can, as long as you go home to your father. Majd mindjárt még egyszer lehet, hogy semmit nem lehetett belőle hallani. Please come find me there. I can't sleep. I can't breathe knowing a troll could be out there. Hurting. Oké. Szóval Muri, nagyon szépen köszönöm a 14 fős hostot. Sziasztok. Üdv mindenkinek. Mi a helyzet? Hogy ment a FIFA? Kvali volt ma, vagy valami más esetleg? Meg vagyok, bár egy kicsit fejfájós napom volt, ezért pihentettem. Jobbulást.
Én lassabban haladok, mert csinálom a melléküldéket is, ki akarom maxolni. Egyet-kettőt én is csinálgatok, nem az összeset fogom. Annyira nem lesz maxolós téma itt, de kicsit jobban elmélyedünk itt ebben a világban. Kb. 32-es lehetek, meg elkezdtem gyűjtögetni power cell-eket, ami eddig elérhető. A deszos questeket hagyom utoljára majd. Azok a legnehezebbek szerintem, mert időre kell, és mindet a leggyorsabban kellene teljesíteni. Igen, nekem volt egy, amit megpróbáltam. Egész jól is ment viszonylag, de mintha bebágolt volna és nem számolta. Pedig szerintem tök úgy teljesítettem a követelményt, ahogy elő volt írva. De azt inkább így hagyom azóta. Na, hol van a jelzőtűz? Ha? Pont a túloldalon. Csónakot persze nem tudunk használni, úgyhogy úszunk. Annyi baj legyen. Ó, már 37-es vagyok. Fel sem tűnt, hogy már ennyit sikerült haladni a dolgokkal. Hát akkor átúszunk. Reméljük is, hogy nem lesz holnapra semmi. Ó, hát amíg átúszunk addig, gyorsan rálesünk Twitterre, hogy történt-e már leakelés azóta, vagy sem. Sajnos nem. Viszont Tony Marcial megy a Sevillába kölcsönben. Na ehhez mit szólsz, Muri, ha már ide érkeztetek? Ott én nekem is bagolt quest, alig tudtam újra kezdeni, le kellett adni, újra felvenni, utána már jó lett. Szörnyet kellett ölni, és nem adta az itemet. Hú, nekem ilyen trampleröket kellett, azt hiszem, rope-casterrel lefogni, és úgy elintézni talán. Közben le voltak fogva, egyet sem számolt valamiért, pedig jól csináltam. Még van itt még valami más is. Azt hiszem. Vagy nem? Ja nem? Jó. Detonating trap-es volt még bugos. De sokáig nem adta be valamiért. De azt már teljesítettem azóta. Na, keressük a nyomokat. Sun and Shadow. Névére se jó neked. Hát nem is lenne jó inform, az is igaz. Majd egy te mi. Nem mi történik? Hogy elkapták. Jó, hát ennyit a sneakizésről. Oké. Gyertek csak. Ha mertek. Azt a mindenit. Oké, ott fönt. Egy utolsó. Bújj elő. Én látom, beakadt valamibe. Előfordul a legjobbakkal is. Ouch. Jó. Na gyorsan utolunk, aztán beszélünk ezt. Nem Astrállal, hanem Átrállal. Aranyos fast travel pack, csak hát már nincs rá szükség, így hogy van korlátlan mennyiségben használható.
Dehogy nem jó. ...1098 metálsár, tehát ez nem valami sok. Gyűjtögetni kell ismét. Jó, és akkor itt van fönt néhány további loottal egyetemben. Oké. A troll. Are you a troll? Elita sent me. Alida. I was gonna ask her to leave with me. To go into the Outlands. Somewhere out in the sun where OBS-ről no shadow streamelek. could reach us. Mármint OBS-sel. But we wouldn't have made it. They would have followed me. I know now. Alida, tell her they never learned about our island. She's safe. Give her this. Tell her it's worth it. A troll? Piperino. Or a A troll? mikrofont odébb helyezzük. And Ez poor lesz a Alita. tuti. Így. Jó, vissza Elidához. Fönt amúgy nincs valami. Jóféle loot. Nincs, ez itt ennyi. Akkor mehetünk Rappel Down. Kár érte. OBS-sel streamelek. Elgátó streamcard segítségével, vagy capture card segítségével. PSS szoftverhez sajnos nem nyúltam. Már megint az úszás. Hát jó. Tudjátok mit? Fast travel. Legegyszerűbb. Az lesz jó megoldás. Oké. Na és akkor merre van az amarra? Arra. Hogy állok fejlesztésekkel? Ó, pont lehet fejleszteni, nagyon jó. Akkor kimaxoltuk most már a nyilak. Lehetséges mennyiségét is. Mást most nem tudok fejleszteni. Ezt az íjat lehetne valahogyan felerősíteni, bár Hunterhood jobban sipázom. Ezt jobban élem. De jó lesz az így. Oké. Még mennyi minden van nálam, itt nem bontottam fel. Ezeket el lehet majd adni. Perfect. Oké. Watch out for the Oseram merchants. They'll assume Nem ide she jövök, knows nem? look at you. Ne ide a kertbe. Don't say it. I know he's gone. The Shadow Karja found him. But you should know, he never betrayed you. He wanted you to have this key. It's the key to the lock he gave me. He said our lives were locked together. Oh. Thank you for bringing it back.
for all you did for us. He said it was worth it. All of it. Are you all right? No. But I will be soon. Are you saying what I think you're saying? Elita, no. Look at me. Na, még mindjárt mondunk neki valamit. Ezzel csak annyi bajom van, hogy amikor elindítom a streamet, akkor Games and Demons and Demos, gondolom én, kategóriát állít be a Twitch alapból, de ha szerkeztem az adást, megtalálja a Horizon címet. Szóval nem értem, mi lehet a baj. Hát ez egy jó kérdés, én mindig külön a Twitch oldalán állítom be játék kategóriát. Nem vagy egyedül. Senki sem menekül. I can't imagine how you're feeling. But you don't have to go it alone. Your father was crushed when he thought you were dead. Crushed! He still treats me like a perfect doll. His prized possession. No. With the troll gone, I'm all alone. It isn't worth it. Wait, Elita. I was wrong about what a troll said. He didn't say it was worth it. He said it is worth it. All of it. Our losses can feel overwhelming. But they remind us of our connections to others. To a troll. Even to your father. A troll would have wanted you to remember that and go on. I know it. Now will you? I'll try. Helyes. Please, let me get your father. Will you talk to him? I guess. Jó, akkor ezt is elrendeztük. Bár még legalább vissza kell beszélni természetesen. Kiraktad a hírópikket, és kit kaptál belőle Iron Said? Én nagyon gondolkodom rajta. Én úgy nem repeatéből rá lehet próbálni végül is. Meg hát rengetegen zsinórát kaptak. Még Abedi Pedét is. Na hát igen. Sokaknak beadta jót. Erre beállítom, mert akkor is valamiért átteszi abba a demós kategóriába, így mindig indítás után aktívan szerkeszteni kell az adást, nem egy probléma, csak nem értem miért. Hát az egy jó kérdés, sajnos nem tudom én sem, hogy miért. Végülis nincs egy probléma, tényleg csak gyorsan átírod, aztán mehet a menet utána. Ennél nagyobb probléma ne legyen, én azt mondom. El lehet már adni valamit. Hát ennyi jött is. El lehet vele lenni. Én azt mondom. Na, Fan Percy Moments-et már leakelte. Várjuk a Honorable Mention-öket. Jó, akkor ez a mellékküldetés megvolt. Itt is van egy másik mellékküldetés, azt is elvállaljuk, mert miért ne? Hello, Raceback! Tiszteletem, mi a helyzet? Ó, és mindjárt 38-asok leszünk. You're the outlander that stopped the assassin. Ah, machine riding Nora with a special spear. How lucky to come across you. I have a proposal. Come closer. Call me Fernand. Cut to the chase. What do you need? I found a lost relic of the old ones, but it's too high for me to reach. The relic rests on the rise of Dust Mesa. Bring it to me at the Meridian docks and we will both profit. Jól van. We'll see about that. Akkor elvállaltuk ezt is. Ezek mind ilyen level 15-ös mellékküldetések. Hát menjen, miért ne? Merre kell menni? Jó, az nincs messze. Minden szuper, csináltam egy Kósa Icon picket, Meat Cruyff. Ja. Ja. Az szép, használd egészséggel. Most nagyon gondolkodom a hero picken így, hogy egyszer kirakható.
És látom ezt a csupa-csupa jó nyitást belőle, ezt a sok-sok zsinolát. Lehet, hogy rá kéne majd próbálnom. Meg kell adni az esélyt mindennek. Na, az Morientes lett. Hát igen, vannak sajnos negatív tapasztalatok is. De meglepően sok-sok zsinolát láttam belőle. Hasonló jókat. Félyen állnék, hogyha beadná az öreget. Na, keressük meg ezt a relikviát. Ez itt Duskmesa. Ott van valami. Aha. Ott van, amit keresünk, csak át kéne jutni. Jaj! Jó, jók vagyunk szerintem, igen. És minden jó egyébként. Részben mondjuk egy projtnyitás után. Nyilván. Most már alakul a csapat kell, hogy nem lehet vele játszani a szerverek miatt. Na igen. Bocsássatok meg egy pillanatra. Na most. Ugye én is 30-as szinten csináltam a 18-as questeket, meg 20-as szintűt, mert a sok melléküldő miatt rengeteg XP-t kaptam. Igen, amúgy az áporoznak a tapasztalati pontok. Of course. You found it. The perfect location for an ambush. Na, gyanús Now volt throw down that Fernund. magnificent spear and we'll let you live. Tudtam én, hogy vaj van a füle You've mögött. obviously heard of me. You know what I'm capable of. Why do you think this will turn out well for you? I like the odds. Get her. Why do I bother? Jaj, Oh yeah, fighting time. oké. Jó volt. Gyertek, nyavajások. Nézd meg, még ők fognak elfutni előlünk. Ennyi volt? Ha nem, jönnek még. Gyere csak ide. Oké. That's the last Van one. még valaki? But Fernand ran off. Right to the Meridian docks, I'll Jó, bet. és akkor Meridian faluban kell megtalálnunk Fernundot. Aztán kapni fogja. Hello, Dún! Szép estét. Mizu is. Only the finest goods here. See for yourself. Don't pass up these goods. Na, merre vagy Fernund? Won't find better wares. Oh no. Stop the ball without breaking. Let me in! By fire and spit! Let me in! Jó kis pihi. Hát annál nincs is jobb. Oh, Fernand. Our deal is off. Oh, it's you. How about a new deal? You could just
cut off my finger, or my hand, or my left arm, but that's my final Pároddal, offer. Mizu? Jobban van? A limb won't be enough. It wouldn't. Not here, not in front of everyone. No one's gonna lift a finger to stop me. You just led a group of men to their deaths, remember? They were bad men. I did a service, really. Well, you did. You did the service. I'll make sure it never happens again. I'll hold you to it. Understood. Aha, Gábor, szép estét a legjobbnak. Hello, hello. I'd better not. Hogy mint? Nagy győzelem volt tegnap. Jó, akkor ezt is teljesítettük. Mi van még? Mert ez a storehouse-os téma. Level 38 közben. Az pedig itt lesz. Na, helyes, nagyon helyes. Jó ezt olvasni. Még nem is léptünk szintet, haló. Hogy van ez? Ja, de most adta csak hozzá. Még az kicsit később történik meg az animáció. Jó, akkor megyünk arra. Itt van a raktárépület. This barrel's been moved recently. There we go. Tracks. Ó, igen, nyomok. Mehetünk is. Állandóan a nyomkövetések. Igen, és itt vannak chargerök. Van egy gyümölcs. Oh, look. The thief dropped more fruit for me to follow. If I can see it in all this grass. Ha. Keressünk még több gyümölcsöt. Jó, arra ment. Van egy-két bilóbek. Egy szótúr. Okay, boys. Jó, erre tovább. Szervusz, Neko. Nem maradtál le semmiről. Bemelegítésnek mellékküldetéseket oldottam meg. Nem maradtál le semmiről. Úgy satszolok, hogy ma meg holnap be tudjuk fejezni a fősztorit. Hát látod. Legjobbat meg kell várni. Nincs mese. Hát elvállaltam múltkor egy néhány mellék dolgot is, úgyhogy gondoltam miért ne. Nem lesz minden megcsinálva, de valamennyire azért feltérképezzük a játékot.
Must have climbed up. Mi újság legjobb? Na, már megint a kedvenc madarak. Kenázol, hogy tetszik? Father, son, forgive me, forgive me! There's our thief. He's in trouble. Ennyi lehetőség van, hogy kifogyhatatlan szinte, igen. Előbb majdnem bekényeztem jelezni, szóval mondhatni nem rossz. Na. Ennyi. Hány órád van már benne eddig? Azt a mindenit. Várjatok, van hílem? Van hílem. Hű, ez itt kísérleti problémás lesz. Yep. Ezt az ilyet kéne kipróbálni rendesen ellene. Ezzel nem tudok ülni. Dehogy nem. Hát a Huntert jobban bírom. Marad az. De ne essek innen. Sok mindent látni a sövénytől. Lehet még vásárolni potion-t. Bár fullos az még van 9. Nem rossz. Oké, egy megvan. Van még nekünk jó 2 vagy 3. Túl nagy mozgásterünk azért nincs. De csak le. Nem kifogytunk. Jó, ott az utolsó. Kapja az is. Oké. Can my focus show me anything? Újabb nyomok. Thank you, Savage! You saved me from the sun's judgment. I did what now?
Mindjárt meg lesz left a the level misery of 30. Sunfall not long ago, knowing that I'd never be welcome back in Meridian. So I've been stealing food from a woman at Bright Market just to Nem is survive. tudom, hogy milyen levelt értem már el. Glordboss must be the judgment of the sun. You believe it attacked you because you were stealing. Why else? What if I beg forgiveness from the lady? Will that absolve me and save me from the Glinthawks? I took care of the Glinthawks, but yes, you should return and apologize. The woman you stole from is kind. She'll forgive you. The sun has spoken. Thank you again, Savage. May the sun light your way. Great. Oké. We'll finally stop calling the outcast and savage. A meccs nem lesz meg. Hát van még időre. Tényleg nekó Elden Ring az mikor jön? Csak hogy tudja, mikor fogsz nekünk streamelni belőle. Február 25. Aha. Horizon 2 után. Meccset kéne játszani. Kevés. Ki is vetted a szabikat? Hát igen, ott azért lesz, hogy egész jó megjelenési periódus. Ó, ez teljesült is. Aha. Akkor ezzel is meg vagyunk. Itt is van valami quest. Ránézünk. Horizonra van kb. 4 napom. Az jön 50 óra. Sima liba. I'll wager Erend is behind Derval's extradition. Oseram stick together after all. De egy 50 óra mindenes, nem? Vagy fősztori? Líkelték már? Csak nem. It's you! The one who saved Meridian from that Oseram lunatic. Damned if you aren't a ray of sun on a dark day. Will you help me? If I can. What happened? Mass murder. Ennyi. That's what. 5 night guards shredded like cabbage out there in the quarry. I know what killed those men. A machine that attacks from underground. Ja, hogy a Rockbreakerrel kell megküzdenünk. An underground Franco. killing machine. Great. What in the name Mondjuk of the múltkor sun is am I supposed to do küzdöttünk about egyel. that? Le is Just győztük. sit tight. Na nem a Corrupted This kind of Zone-osról thing is my beszélek. specialty. Ez a 2 az más tészta, de... Level 24 ajánlott. Legyőzöm megint egy szóló Rockbreakert. Az lesz a tuti. És pont itt a query-ben. Viszont ezt fel kéne fegyverkeznünk. Kellene néhány potion-t venni. Hasonlót. Tényleg tudok már jobb fegyvert venni? Valamit? A Rattlerhöz kell nekünk egy csomó minden. Eddig szívesen kipróbálnám azt is. Metálsárdok is elfogytak. Mit lehetne eladni? Ez nem kell. Hát mást nem igen. Fast travel packeket el lehet adni. Ez maradjon. Nem sok, de ez is valami. Veszünk 12-t. Ebből még 4-et. Illetve 2 jött ki. Ja, és még néhány modification-t elpasszolunk. Kékek meg a zöldek abszolút nem kellenek már. És akkor talán még kijön ebből mind a 2 maradék full heal poti, nagyon jó. Amúgy az Elden Ringbe belenéznék, ahogy játszod. Persze. Miért is ne?
Ez érdekelne engem, hogy játszol vele. Na, hol menjünk le? Ahogy látom, van itt pár robbantható hordó is. Hogy magamra robbantsam őket. Még hogyha onnan jön fel pont Rockbreaker, akkor ez eléggé necces lesz. Gyorsan mentünk egyet előbb. Már bevásároltam. Most a Kenal lepörög. Jön a Horizon nekem is szerintem, gyorsan kéne vigyem, aztán meg a Code Vein, ami egy... Gondolom, a IE az Japánra utal. JRPG-s Souls-like game, amit dicsérnek. Aha. Na hát akkor lesz mivel játszani. Ennyi. Gondolom már mérlegállás van, meg hasonló. Elden Ringet jó lesz nézni, azt mondod? Hát... Ez már csak ilyen. Hát mondjuk a csapdákkal nem mentem semmire már. Másik kettő ellen sem. Investigálódjunk. Honnan fog előjönni a Rockbreaker? Pénteken kijön 25-én, és már 9:30-ra volt előtt fogsz várni. Nice. Te leszel az első vásárló, nem? Aki belép az ajtón. Aznap. Már jön is. Én leszek magszerű. A kedvenc ellenféltípusom ebben a játékban. Vagy ellenségtípus. Vágjam tarkónak, így talált, hogy legyen ilyesmi is. Azt a mindent. Kéne találni egy nagyon jó spotot. Mondjuk oda lehetne fölmászni, az jó lenne szerintem. Anyád hogy van? Mármint, hogy... Szervusz. Ó, nagyon jó. Na, bújj elő, legjobb. Jövünk ide, hát ha így hajlandó lesz. Igen. Na, itt nagyon jó spotot találtunk. Hajrá mindent bele, ami a csövön kifér. Ide nem fog feljönni. Sok-sok sziklát kell elkerülni, és akkor baj nem lehet. Minden. Szervusz, Tosi! Ezt a tesztet csináltam, nagyon szenvedtem vele. Hát ezek a rockbreakerek nagyon szenvedős teremtmények. Tegnap előtt már sikerült legyőzni egyet. Meg összefutottunk a Corrupted Zone-ban is kettővel, de... nem egyszerű. Kell egy ilyen szép magas spot, és akkor ez jó lehet, de máskülönben megcsapnak. Viszont így legalább
hosszabb periódusokra előbújik a föld alól. Csak a kőhányását kell valahogyan túlélni. Aztán lehet húlni ezerrel. Inkább ennek még egy potit. Mi újság, Losi? Volt-e már Ginola teszt? Kifogytunk. Ajaj. Ja, basszus, metálsárdom már nincs nagyon. Húha, az mondjuk kellemetlen lesz, hogyha kifogyunk teljesen belőle. Azt ott be lehetne robbantani. Kell majd jó sok metálsárdot gyűjtögetni. Keveset költöttünk mostanában. Jó, a tűz, ez kb. Semmit nem ér ellene. Még versz ügyesen csak le a cancel-ról. Tényleg holnap megjönnek a végül. Kíváncsi leszek meg. Halstokokra. Ez a Game Pass is, ami ez. Hopp! Már nem kell sok. Mikor sebződtem? Jó, kapta. Maradt még nyilunk is. Nem sok, de gyűjtünk majd hozzá nyersanyagot. Ó, 55%-os handling coil. Menj már. Na, vissza is jött a metálsárga mennyiségünk. Jó, az 55% eléggé jól hangzik, mondjuk. Ja, hogy 57%-os van jelenleg. Hát akkor semmi. Akkor nem mondtam semmit. Mindegy, valamire jó lesz. Jó, akkor jelentjük, hogy elpusztítottuk a kártevőt. Szervusz, nem is. Jó estét, legjobb. Hogy mint, nem is, Losi. Szárban jön a baj, mármint hogy a legjobbak. Nem, hogy verdetesztet akartam most csinálni, úgy lett van FIFA nálam. Na és hát pozitív volt a benyomás Verdével kapcsolatban, úgyhogy nem rossz az. I've never seen a machine like that. Whoa! Nor a hunter so bold. Take this. It's from the quarry stores, but no one's gonna argue that you don't deserve it. May you walk in the light, friend. Especially when dealing with what comes up from the ground. Oh, wonderful. Hát még semmi. Jól mozgat, jól cselez, jól lő meg, római nevelés. Minden egy helyen. Na, akkor teljesült ez is. Healer Zótot is lehetne megoldani. Megindulunk Galiphoz.
hogy ott még nincsen campfire-ünk. Fizikumra se olyan gyenge. Láttam, Alex is beépítette az új csapatába. A 140 000. koncepcióba. Jó, maradt még is 6 healpoti, megmaradt 12 fullos healpoti. Irat tudunk craftolni. Annyira nem volt vészes az így. Kérdés, hogy a Corrupted Zone-on belül van-e esetleg ilyen ehhez hasonló magaslati pont, ahol lehetne mind a kettővel elbenni. Bár a múltkori taktika az egész jó volt. Viszonylag későn tudott oda leszpónolni mellém a Rockbreaker, de addig tök jól működött, amíg nem bukkant fel onnan, föld alól, közvetlen közelről. Passzokkal sincs baj. Ötösselező az pluszpont, hát nyilván már akinek Weakfootnak jobban szoktam örülni. Are you Galiv, the healer? Gáli vagy I had gyógyító. planned to spend the day gazing at the lands of my exile and feeling sorry for myself, but you're not from Sunfall, so this could be interesting. I came from the tent city there. There's a sick girl. Her brother told me about you. The answer is no. What? No, I can't spare the medicine, nor my time to administer it. Zanioló még My mindig ott van. resources are already spread thin. Balázs, köszi szépen a Thin követést, as the üdvi! soiled cloths I have to use for dressings. You're kind of an ass, healer. There's no cure for a conscience, but in this line of work, I've built up an immunity to it. And yet, if you feel so strongly about this Hát one nem, de girl, ember jobban szeret játszani olyan játékosokkal, akikhez azért kötődik. my charity for a Thunderjaw heart. That's not how Underjaw charity Heart works. kell nekünk. It is how deals work. You'd settle my debts for a while. Most esik le Those parts aren't Underjaw exactly easy Heart, to come by. Joe As Heart, it a happens, kapus. a Thunderjaw prowls the valley Biztos of van Omens, köze egymáshoz a north and west of kettőnek. you. I know it well because they expect me to put its victims back together. Runaways mostly. If I do this, it's not for you. Oh, I'm not expecting you to do it at all. Tehát a kapus szívét kell But I'll be elhozni, heading az back mondjuk to the eléggé Citadel morbid. later. Jó, Pellegrini. Jöhetne most már, mondom. Na, az Ómenek völgyének bejáratát kell megtalálnunk. Amihez nincsen közelebbi gyorsutazási lehetőségünk, úgyhogy megyünk gyalog. Illetve tudunk ugye hátast hívni, úgyhogy ahogy felértünk egy kevésbé kacskaringós útra, már hívjuk is. Hol kell itt fölmenni? Most úgy őszintén. Arra. Itt már lehet hívni. Aha. Gyere csak. Érdekes, hogy tök random hívja őket amúgy. Néha egy Stridert, néha egy Chargert. Azt azért begyűjtöm. Kell a tartalékcsíkot is feltölteni. Biztos, ami biztos. Na, arra vannak a trömplörök. El kéne őket kerülni. Lehet, hogy most nem kéne harcolni, ameddig nem dőjük meg a bejáratot.
Nyilván bele a Scraper mezőbe. Itt a campfire és itt a bejárat. Mondjuk ez elég jól néz ki. Na nézzük. És itt van a Thunder Joe. Hát igen, az olyan nagy bestia, hogy nem lesz nehéz megtalálni. Ott is van. Már jön is. El fog kielni ellene. Néhány csapda, én azt mondom. Ez a sok-sok potion is. Hát, hogy elnyomok egyet. Csak hogy legyen full HP-nk. És akkor ide lehetne egy pár csapdát telepíteni. Most meg visszamegy az adójába. Köszönöm szépen, Balázs. Köszönöm szépen. Hát kellene némi HP-t szerezni. Hát igen. El is nyomtunk egy fullos potit. Meglátjuk, hogy mire lesz elegendő ez a 11 néhány. Ó, az ott egy Metal Flower. Azaz. Hát begyűjtjük. Miért is ne? 5/30. Ezeket sem fogom kigyűjteni az összeset. Itt viszonylag közel vagyunk hozzá, előbb kibubítta abból a kis oduból. Kidugta a fejecskéjét. Meglátjuk hát, ha megint. Aha, már jön is. Jó, akkor gyorsan el innen. Kell várni még egy kört. Lecsapdázunk, aztán kapni fogja. Simán meg lesz. Tehát benne van. De nem bízunk semmit a véletlenre. Jól becsapdázzuk. Na, visszament? Visszament, jó. Eljött a mi időnk. Akkor egy ide, egy oda. Jöhet még sok csapda is. Lesz itt minden, mint a búcsúban. Jó öreg csapda technika, így van. Specialitásom, ó, jön megint. Lehet, hogy még egy kört várunk. Biztos, ami biztos. Nyersanyag végül is van. Mondjuk a metálsárd az eléggé fogy. Kell, hogy maradjon nyilakra is. Jó. Aha, tesz ott egy kört. Addig van időnk rakosgatni. Apropó. Sok lócsapdát már raktam eleget. Sőt, szerintem raktam eleget mindenből. Jó lesz, ez így ne pazaroljunk. Jó, mindjárt jön vissza. Strideremet egyébként rá lehetne úszítani. Hát mondjuk sokat nem fog rajta sebezni, meg nem is fogja sokáig bírni, de ez is valami. Hé, te! Tessék jönni. Azaz. Tessék belemenni az összes csapdába. Így is van. Olyan durran azért nem sebezzük.
Ho. Egy csapda maradt összesen, ez komoly. Igen, Strider eddig bírta. Ott leesett valami. Lehet hívni ilyenkor? Nem lehet hívni újabb mountot. Basszus. Majdnem kicsapta a szemeimet. Van 4. Jaj, abban nem kéne beleállni. Hopp! Ott kapott valamit. Basszus, hát override-oljuk. Megvan. Hát megvan a terv, override-oljuk. Azért nem? Vagy nem lehet? Ja, így is úgyis meg kell ölni. Ó. Nem baj, addig lehet ülni. Viszont akkor van baj, hogy most felhíleltem ezáltal. Nem híleltük fel. Orbiron, jó estét, elő. Mizu is. Problémás lehet a helyzet. Igen. Folytnak a metálsárdok. Egyik fegyverét nem dobta már el? Jó. Esik a másik is. Húha. Közel volt. Jó. Már nem kell sok neki. Ott a tetején lévő cuccost lehetne szedni. Azaz. Nem kell mások. Jó. Kapta. Egyszerű. Ebből is kapunk egy jó 100 valahány metálsárdot, 150-et, meg újabb 3 lila modification-t. Parádé. Azért még körülnézek. Hát van itt valami. Bár nem gondolnám. Egy növény. Néhány növény. Sok-sok növény. És annyi.
Nem mondom, hogy nem használtunk fel sok nyersanyagot legyőzéséhez, de legyőztük, az a lényeg. Az a lényeg. Hát ezt nem fogjuk tudni onnan felszedni. Köszönjük, itt voltál, Zsolesz, jó éjszakát. Hello, hello. És itt is van egy ilyen datapoint. 13/67. Ezeket sem fogjuk begyűjteni, az összeset. Vége láthatatlan lootolások. Szervusz, Blackie! Mi újság? Na, féltávnál közben, lassan 39-esek. Visszamegyünk Galiphoz. Kíváncsi vagyok, mikor fogják leakelni majd a futottak mi kategóriát. No. I have your machine part. A deal's a deal. See to the girl. Megszereztük a szívet. It's yours. On my oath. But tell me, if this girl survives, what do you suppose? Szervusz, Norbi! Szép jó estét. Mi újság? What a charming notion. Come, let's be quick about this. Kindness doesn't keep well in the heat. Oké. Beszélünk a basszal. Most jutottam fel Diva-1-ben, nem volt valami könnyű. GG. Szinte mindig csapatban ott volt Leva. Ugye mai nap a nyári melót intéztem. Na és mit sikerült találni? Minden oké és kösz szépen. Játsszuk ezt a csodás játékot. Lassan folytatjuk a fősztorit is. Aztán szerintem legkésőbb holnap be tudjuk fejezni majd a fősztorit. Új DLC kivételével minden. Ezt meglátjuk. Na, megvolt ez is. Na, már úgyis itt vagyunk, akkor gyanítom, hogy jöhet a fő story time. Vagy mi? Van még egy bandita tábor, amivel nem végeztem? Hát akkor előbb az. Ne vicceljünk. Akkor előbb az. Én nem beszéltem vele, miután bandita tábort felszabadítottuk. Azt is be kell fejezni. Hát fura volt PS4 irányításhoz. Szoktam, meg Nedafornát lehet idő, amire hozzászoktam a PC-hez. Hát ez ilyen. Maratonon egy büfében szállás plusz kaját állják. Kell jobb? Teljesen jó. Teljesen jó. Sok vízszintben vagyok, mert délutános vagyok a héten. Várom a hétvégét, hogy pakokat nyissam. Merci a távozott kölcsönmesszéjához. Igen. Pont elcsípte a szemem. Az még félszemmel nézem a Twittert, hogy hát esetleg serifék posztolják a futottak még kategória játékosait. Kíváncsi vagyok, hogy ki fognak kapni lapot. Nálam mikor is lesz opening, még nem fix. Még nincs fix dátum. Időpont. Meglátjuk, lehet majd a pénteki VL adásnál fogom tudni majd
jobban megmondani a dolgot. Vagy vasárnap, vagy hétfőn, azt el tudom képzelni. Így előrelátólag. De még nincsen biztos döntés. Kire tippelek 12. játékosnak? Szerintem a Ronaldót beszavazzák, de hát meglátjuk. Remember how the blood pounded in your ears? They'll ring later, in the calm. It's a Majd call meglátjuk. from your inner desires. El tudom képzelni, hogy kap egy utolsó toti lapot. Time to move on. A brief encounter for us. Jelenleg meglepne, hogyha esetleg jövőre is kapna. Aztán majd meglátjuk, hosszú még az év. Na, ott is van egy újabb mellékküldetés. Beszélünk Nillel megint. Már itt vagyunk. Ó, ilyen sok XP-t kaptunk. Rögtön level 39. Critical Hit Plus, vagy pedig Mount Repair. Hát szerintem inkább a Horderre fogunk rámenni. Vagy az Ammo Crafterre. Az is jól jönne. Ha már ilyen kevés metálsátból gazdálkodunk most. Az igen, Lucky. What's the matter? You look disappointed. Oh, the bandit clans are gone. I hear another turned back at the southern plains, just at a sniff of the legend we carved. That's what all this bloodshed was for, to end the bandit threat. But now there's nothing left to kill. Unless... No. I guess this is our last farewell. After all we've been through, this isn't the place for that. There's a mesa south of Meridian with a view of the spear shafts. Meet me there. Okay. Jó messzire kell menni, de hát milyen jó, hogy van gyors utazási lehetőségünk, ugyebár. Odafentre. Megindulunk. Ez nem scavengerös, hanem mit akarok mondani, stalkeres. Nem stalkeres vidék. Hol megyünk föl? Egyáltalán. Az igen. Mogácsmester, nagyon szépen köszönöm a 179 fős rédet. Sziasztok, moggerek. Hello, szép estét. Üdvözletem. Éppen hatalmas Horizon Zero Dawn játszások mennek. Közel már nagyon a vége. Most néhány mellékküldetéssel haladunk. Aztán vagy ma, de lehet, hogy inkább holnap este be is lesz fejezve majd a játék. Sziasztok! Rolex 90, Vodgender, Áron, mint a legjobb, Redaller, sziasztok! Szép estét mindenkinek. Milyen játék pörgött most a mesternél, nem is tudom. Nem figyeltem a menetrendet. Hello, nagykó! Hello. Last of Us 2? Végére ért? Ma volt a finálé. Na, és hogy tetszett? Valamikor azt is kellene játszani.
Hát majd egyszer biztosan. Mi van fönn? Ott valami mozgás. Hogy körbe mentem konkrétan. Hogy jutunk oda föl? Now they're hunting me. Nagyon tetszett, nagyon hatásos volt. Gyorsan lepörgette. Majd egyszer kéne vele játszani. Első részét kijátszottam. Másodikra még nem került sor egyelőre. Pedig már raddálják a fülemet. Én a mester tanítványa? Nem mondanám. Vagy hát végül is ki nem a tanítványa, ugye? Fogalmazzunk így. Ó, talán itt föl lehet mászni, aha. Ez lesz a megoldásunk, itt föl tudunk jutni. És tényleg Áron vagy Nagykó mesterén mikor lesz majd a FIFA Pack Opening? Pénteken, ugye? Jól emlékszem a kiírásra. Ez a Démonker Kupa lehető győztesét nézitek. Hogyne? A pénteken lesz, jól emlékeztem. Na, arra is kíváncsi leszek majd. Lehet, hogy éppen nagy weekend végezések lesznek közben. Ez a robotdino hajkurászos game? Pontosan, ez a robotdino hajkurászos game. Így van. Fantasztikus játék. Mester is játszhatna vele, ha még nem játszott eddig. Terv kinyitni 83 CR-et, aztán eladni mindent. Itt is hasonló. Itt is hasonló elképzelések vannak. Egész tuti csapatot kinyitjuk, majd jó lesz. Jó ég, mennyi loot. Meg a healpotit újra töltjük az összeset. Minden, ami szemszájnak ingere. No. I did wonder on my way here. Well, if you were luring me into an ambush. Where's the Máté, jó estét. Some bandit Jó sprawl éjszakát. would never have done for our arena. But this, much better. There's a Töltünk sense of vizet drama. addig. So, what do you say? How about we try to kill each other? Párbajozzunk? Ám legyen. Nem, szombat délután szerintem majd fellövöm. Jól van, Norbi. Szurkolunk majd. If this is how it has to end, Nil. Everything does. Only, you are so conscientious. I wouldn't want to push you into something that wasn't genuine. 1v1-ezni akar, hát jó. There's nothing more genuine. That's very thoughtful of you. Let's finish this. Erre azért nem számítottam. Azért elég strapabíró, mondom. Olykor robotdino hajkurászós game, de néha embert is kell hajkurászni benne. Ha csapdát lerakok ide, akkor belesétál? Vajon? Try closer. You're just being obstinate.
Belesétál, vagy nem sétál bele? Nem fog belesétálni. Ez mi volt? Don't mind me. Ja, nem sétál bele. Szervusz, betyár! Villanypásztor? Hát... van olyan verzió is. Ja, persze, itt is semmi gond nincs ezzel. Sokan vannak ezzel így. God, I found this. Óknak veszem. Mi újság, Barni? Kijátszottad már? Shadow-t. Na, kaptanél. Oh, don't look so concerned. Csapdáknak sok értelme mondjuk nem volt. Legfeljebb mozgásterét kicsit szűkítettük. Ha nagyon pörgött a napokban, micsoda? Beteg vagy, Barni? Átköszönöm 90 esetben. Na, végeztünk ezzel is. Ez a Metal Flower. Az lesz. Now, what were you doing out here? Jó. Akkor majd privátban legfeljebb kitárgyaljuk. Ha akarsz róla beszélni. Csapdák gyorsan begyűjtve. Na, mi van még itt? Hát lehet, hogy folytatjuk a fősztorit már most. Menjen. Végre megtudjuk, hogy mi is volt az íródám projekt. Na, közben Twitter. Ez semmi új. Now Edamon's been snatched away? How much must... Hey, we have Hey, nothing hey. for you. Go on. Fel a lépcsőn. I told my Majd nephew. csak odaérünk valahonnan. Nem erre. Feeling a little jealous. He's home. The balustrade. It's a short drop from there. Nem biztos, hogy jó helyen vagyok. Sőt, biztos, hogy nem. Hát megint éjszaka kell akciózni. Lefelé. Haló?
Nem akarunk oda átugrani? Véletlenül? Na így, tökéletes. The other side of the tower. Look for a vent. I see you've been here before. Obviously. Now, it's very important that you hear what I'm about to say. I've shown you the way in, but this humble vent marks a point of no return. Before you descend into the depths here, you should be fully committed, equipped, and focused. No distractions. If you have errands to run, do them first or hold your peace. Oh. I won't tolerate whining. Is that clear? You'll tolerate what I give you, Silence. I didn't ask you along for the ride. Ez itt konkrétan már a végjáték tulajdonképpen. Azt mondja, hogy legyünk felszerelve ezzel minden jóval. Nem lehet visszatérni utána. Hát akkor csak kéne venni néhány potion-t. Sárdunk meg nem marad majd ilakra. Ezek után tudsz majd mellékküldizni, van még esély, nem fölösen ez a vége. Ja, viszont hogyha most itt bemegyek, akkor nem tudok visszajönni, ameddig nem fejezem be a főszálat, mi? Köszönöm, hogy itt voltál, Leinti. Jó éjszakát, hello, hello. Menjek be. Jó, de annyit erősíts meg Neko, hogyha bemegyek, akkor nem tudok visszajönni. Csak majd a fősztori végeztével a mapra. Annyit erősíts meg. De? Ez nem a fősztori vége még. Jó. Ezt még 2 részbe kell majd menni. Jó. Akkor elkezdjük. Reméljük, hogy elegendő potion-t hozok magammal. How the old ones achieved such marvels only to fall into silence and death. A lifetime of failure, as year by year, decade after decade, I hit walls I could not break, doors I could never breach. Hello. Until a Nora huntress marched out of the savage east. And voila, for her, all the deepest secrets of the earth were laid bare. I suspect you will have an easier time with this door than I did years ago. Hold for identiscan. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Malfunction. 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 Are you kidding me? You don't hear me laughing. Shut up. There's gotta be another way. Hey! Was it Elizabeth silence? Snow back here. Requesting access. Access request acknowledged. Root command functions available. Do you wish to proceed? I do! Get me through this door! Analyzing. Primary access inoperable due to mechanical failure. Emergency venting procedure likely to circumvent blockage. Do you wish to proceed? Yes. Emergency venting authorized. I underestimated. So by now Hoppá. Guess you can't have everything. That will draw attention. We won't have this place to ourselves for long now. We? Last I checked, I was the one risking my life down here. Yes, fine. Now will you please get moving? Sokáig leszünk egyedül. Much to learn in less time than I'd hoped. Most hol vagyok? Ezt neked tudod, Kirelekú? Ott vagy, ahol gondoltam, hogy de most hol vagy? Hát én itt a Sun City alatt voltam, vagy hol? Vagy nem Sun City. Nem tudom. Apu, mutassam meg. Mutatom én neked. Na várjál. Zero Down
Project Facility. Itt vagyunk most. Konumária Boss, hello, mikor lesz FIFA? Pénteken majd. Legkorábban szerintem. Erre gondoltál, jó? Na, nézzünk akkor körül. Na, végre valahára. Most már nem fogják húzni az agyamat, ugye? Végre kiderül, hogy mi is ez. Facility diagnostics detect multiple failures. Attempting repair. Pláne, hogyha megjavítja magát a rendszer addig. Merre nem lehet fölmászni. Hirtelen valhallás flashbackek ugrottak be. Ilyesmire föl lehetett mászni. De ez nem olyan. Keep that for later. Open. Please take a seat and wait for your name to be called. A selection of beverages and snacks are available. Ó, hol vannak a snackek? Kérem őket. Az itthúkelt is. Jó ét, Gábor, köszi, hogy itt voltál. Please proceed into viewing room 1 for an important message regarding the purpose of your visit. Oké. Itt semmi egyéb. Semmi egyéb. Ott is van egy ajtó, de azt gondolom nem tudjuk kinyitni. Ja, nem igazán. Arra megyünk. Egyenesen. Holographic theater. CD01 data intact. Initiating playback. Welcome to Project Zero Dawn. I am General Harris, Chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States of America. I'm sure you've heard the rumors that Zero Dawn is a top-secret superweapons program, the technological miracle that will save us from the Pharaoh Plague. If Operation Enduring Victory can hold off the robots long enough. The reason I'm sure you've heard the rumors is that I'm the one who spread them, and they are all lies. Zero Dawn is not a superweapons program, and it will not save us. Nothing will save us. Here's why. Na miért? By the time the glitch was noticed, it was already too late. Nothing could stop the Pharaoh Plague. Nothing can. Its robots will continue to replicate and devour the biosphere. Life on Earth will be destroyed. Our planet reduced to a barren sphere. Global extinction is inevitable. No matter how many we kill, the robots just keep exponentially making more. If we had their deactivation codes, we could shut them all down. The entire swarm. But since their cryptographic protocols use polyphasic entangled waveforms, cracking a code set would take half a century. Az szép. At best, hát az nem kevés idő. 16 months. Not exactly what you'd call a survival option. 16 The hónap. destruction of a biosphere is not the sort of apocalypse you can wait out in a Olyan mi állította shelter meg or őt. a space station. There will be no Earth left to reclaim. Just a lifeless, toxic rock with several million Pharaoh robots on it, hibernating, waiting for something to eat. This is the horrible truth behind the lies of Operation Enduring Victory. My lies. Lies designed to inspire millions of innocents to sacrifice themselves in battle. Why? One reason. To buy time for you and the work you will do here.
Zero Day. The day that life on Earth ceases to exist is coming fast. It cannot be stopped. The hope of Zero Dawn is that something new might come after. But I will leave it to Elizabeth Sobek to shine that thin ray of light into the darkness. Harris, out. Oké. Igen, még mindig van élet a Földön. Na, mit művelt Elizabeth vajon? Mivel mentette meg a Földet? Most már elmondhatom, Zero Dawn maga Krisz. Ja, ráengedték a robotokra. Szegény robotok. Hát így most már érthető. Mi? Aha. Az remek. Ellenállásba ütközünk. Hello, szia! Hát ez a Shadow Charger lehetőleg jobbkor jönnek, amikor éppen interjúkat hallgatni. Hát ezt így. Azt a minden. Neked olyanod van. Oké. Pompék. Nem ezt akartam fölvenni. Ezeket meg lehet hallgatni. Egyébként szerintem is élvezni is a harcot. Hát ezt a fantasztikus fegyvert fel tudjuk használni, hogy ellenük is, hogyha még lesz több is. Minden bizonnyal lesz több Shadow Charger. Őr is. Gyűldöző. Sorry, darling. My taste run classic. Compliments your team tracked me down. Been a price on my head 18 months now. Sterling Malky was me, don't mind admitting. Been plenty of snakesters chasing the bounty too. But I kept the zigging to their zag. Azt néztem neki, hogy ilyen 2-3 óra lehet talán a játékból, ment a fősztoriból hátra. Most így látva a történéseket, az reális lehet, nem? Mit gondolsz erről? A végrásolok. Akár be is lehetne fejezni akár ma a dolgot, hogyha úgy van. Inkább 5-6 az én tempomban. Azt mondod, hogy lassú vagyok? Jó, akkor nem hallgatjuk meg őket. Azt mondom, hogy helyesen cselekedve megállsz meghallgatni ezeket. Azt mondod? Hát nem tudom. Erre lehet menni? Dehogy lehet. Dehogy nem. Na ez olyan hova visz? Hát hogy a viewing roomba? Hát hogy elvileg az ajtó nem működne? Csak kijátszottam a rendszert egyből és
Nem néztük meg, hogy működik-e az ajtó, vagy sem. Erre is lehet menni. Rengeteg ilyen. Nem játszottuk ki a rendszert, pont ide hozott volna minket. Lassú, csak sok a loot. Szóval sok ilyen meghallgatható dolog van itt. Sok ilyen begyűjthető dolog. You've heard the bad news, and it's all true. The Pharaoh plague is devouring the biosphere. Life itself will cease to exist. But does that have to be the end? What if we could give life a future? What if we could build a kind of seed from which, on a dead planet, life could blossom anew? This is the aim, the hope, of Project Zero Dawn. To create a super-intelligent, fully automated terraforming system and bring life back from lifelessness. What would such a system require? At its core, it would need a true AI, fully capable of making the trillions of decisions necessary to reconstitute the biosphere. An immortal guardian, devoted to the reflourishing of life. We call it Gaia. Mother Nature as an AI. But that's just the core of the system. She will need to be surrounded and empowered by a comprehensive suite of subordinate functions. Think of them as extensions of Gaia's mind, each dedicated to a specific purpose. Now, these aren't AIs, but make no mistake, each presents an engineering challenge more profound than anything the human species has ever before attempted. Hardware that preserves and then gestates the billions of seeds and embryos from which life will be reborn. The construction of underground facilities to hold it all. And that's just the start. We don't have to build the entire system. The beauty of a fully automated terraforming system is that it can build itself. Now, over the days to come, you'll learn how all these functions, all these pieces that you'll be working on, fit together. How we'll race the clock to execute our harvest initiatives, write the software, build the tech and the facilities. How we'll lock it down and seal it up before the inevitable occurs. But even more important, you'll know how it doesn't end here. How Gaia will generate those deactivation codes General Harris talked about, and build the transmission arrays to broadcast them, shutting down the Pharaoh robots for good. How Gaia will not just build, but imagine any conceivable robot it needs to do its work across centuries. From detoxifying the Earth's ravaged atmosphere and poisoned seas, to the regreening of the Earth from cryopreserved seed stalks, to rewilding the Earth with animal life. And then, when all that is done, how a new generation of human beings, spawned at cradle facilities around the globe, will partake of Apollo, the vast archive of human knowledge and cultural achievement from which they will learn of us, our world. Wow. And most important, how not to repeat our mistakes. It's not an impossible dream. It is within our grasp if we work tirelessly and stop at nothing to achieve it. We can't stop life from ending. But if you will help me, help Gaia, we can give it a future. Join me and help make that future real. Mm-hmm. The whole Earth destroyed, but then remade? Yes. By a machine. A machine of creation. Elizabeth did this. For life, for us. But why Hades then? If it was part of Gaia, how did it end up Akkor emiatt hívják Hadesnak. robot? And why does it want to kill me? And Apollo, the archive of knowledge, what happened to that?
I'm as confused as you are. Maybe the answers lie ahead. Hát érdekes. Ez az Zero Dawn Project, azt mondod nekó. Újraépíteni az egész világot. Egy utopisztikus világot, ahol nem hibáznak újra az emberek. És megszabadulnak a robotoktól. Még leírhatod Gályát, igen. Érdekes. Kíváncsi vagyok továbbra is. Arra is, hogy milyen összefüggés van Eloy és Elizabeth között. Továbbra is az a teóriám, hogy elkészítette magának a robotmását. Későbbi időkre. Klónt. Aztán majd kiderül, gondolom. Hát, hogy megkíséreljük befejezni ma. Most. Ó, hogy ez a... Hát mit csinálsz, ne hallj meg most. Hát igen, ebben mondjuk egyetértünk, Silence. Nem most kéne, amikor kiderül minden is. Való igaz. Ja, a fegyvert meg ott hagytam. Ha nem baj. Ők se tudnak célozni, legalább az a szerencsém. Ouch. I hashed it out with them. What the point was. I made it clear I wasn't on board for a global zero. We haven't exactly proved ourselves Basszus, belesétáltam. So the idea of a reconstituted biosphere, well, it's horrifying, isn't it? It's a complete horror. We have no right to take a best guess. Nem, az nem kell nekem. Mondom, nem kell a Fire Striker. Ekkora szerencse, hogy itt az elhagyatott épületeken belül is nőnek gyógynövények. Full already. Aha. Valahogyan ki kéne nyitnunk azt az ajtót. Kell némi power. Ó, megint ilyesmi? Van egy hiányzó rész. Megy szépen. Hát, próbálkozunk. Hey, I'm done with Brett's incompetence, okay? Somehow, he managed to install an H-emitter node backwards. Everything's in reverse. I don't get paid to clean up Brett's messes. If you want it fixed, send him up to storage for a new emitter, Ez not lenne me. az? De nem tudunk bejutni. Meg van egy felső szint is. Oda sem lehet feljutni. Aha, balra.
Nyugat, észak. Az jó volt. Vissza. Vissza az egész. Nyugat. Le. Délre. És kelet. Most tudunk belépni oda. Gyerünk föl. Az mi? Felvesszük. Ez volt a hiányzó elem. Ott van egy láda. Az nem kell nekünk. Ide szépen behelyezzük. Jó, és akkor itt észak, nyugat, dél, kelet és észak. Micsoda? Jó, ez így. Miért nem jó az így? Hibás a készülék. Ja, minden fordítottja. Segít a hangüzenet. Jó, akkor minden fordítva dél. Ez lesz kelet. Észak. Nyugat. És dél. Erre gondoltam volna. Erre mit rontottam el? Mit rontottam el? Hogy ez van megfordítva teljesen? Ez a rajz. Aha. A rajz volt megfordítva. Jó. Na. Central Projects. Lássuk. Hát te. Hát ti. Hol jöttek be? Lines look good. Gaia, it's up there. Second floor. Can you reach it? Itt van fent a Gaia. So much for avoiding contact. Na hajrá. Sneakizni kell. Azt mondják. Hát az nem a mi műfajunk, úgyhogy kapni fogja az összes Eclipse tag. Ez a zene nagyon jó. Mit gondolsz erről, Neku? Játéknak a muzsikája zseniális szerintem. Úgy kérdem mindenkitől. Hibát van, ja? És még nem is kerestem rá. Na majd. Hamarosan. Meghallgatnám külön is ezt a harci muzikot. Hello. Azaz kapják a fejeseket.
Új elő. Oké. Oké. Ma fejbe halott vagy haver. Ez volt az utolsó? Csak nem. Mondtam én, hogy nem. Ez a zene. Zseniális. Sok mindent nem látok, de a zene legalább jó. Na menjünk akkor Szobek irodájába. Gyanítom, hogy nem véletlen, hogy őt is egy istenségről nevezték el. Már itt a projektnek sok alkotó elemét szintén azokról nevezték el. Vannak itt összefüggések. Nem kell nekünk a Deadbringer Gun szerintem. Kapták az Eclipse. Azt a minden, ide megijedtem a hologramtól. Ez váratlan volt. Her personal forge. Except, it's not that simple. So like, you probably noticed that only about a third of you are robotics engineers. The rest, experts in machine cognition, virtual heuristics, that stuff. Well, that's because we aren't going to be the ones designing and building robots. The last thing we want is to burden Gaia with a bunch of outmoded 21st century designs. Waste of time. Our purpose is to empower Gaia to build the robots, and not just build, imagine, from scratch. Any robot she needs for any conceivable purpose, designed and fabricated at a snap of a finger. Hers. Her finger. So, Hephaestus isn't really the forge. It's more like the knowledge of craft and ingenuity of a mastersmith to wield the hammer. Encoded as software. Virtual creativity made real. Gaia's already learning. In simulations, she's doing some very creative things with fractal assembly and animal morphologies. Her designs aren't about to win the Liam Prize anytime soon, but hey, everyone has to start somewhere. So, yes, time to get started. Let's do this. I don't get it. Hát, köszönjük szépen, Margó. Jó volt a kis gyors talpaló. Ha nem kellett volna a gatyámba csinálnom előtte. Perhaps it loves some forms of life more than others. Igen, ezt eddig is tudtuk, hogy a gépek nem voltak mindig ennyire ellenségesek. For years, Hephaestus has been forcing cauldrons to make aggressive machines. I've seen it myself, in the cauldrons. Stalkers, ravagers, a thunderjaw. How could it do? I've seen these shapes before. És így jönnek be a képbe a kódronok. But of course, the birthing places of Gaia's machines. Aha. Eddig tolom még? Hát még egy darabig biztosan barni. Hát, hogy be tudjuk fejezni már most. Fene se tudja. Innen miért nem lehet azt beszkennelni? I think this is it. Elizabeth Sobek's office. Itt az iroda. But it's sealed off. Hát úgyis mindjárt bemegyünk, úgyhogy... More eclipse. Na, jönnek ki. Csak óvatosan. Azt mondja, hogy hát 6-an, 7-en minimum vannak. Akkor jövünk. És indul a muzsika. Ó, igen.
Ó, igen. És hát mindjárt el fog indulni, ténylegesen. Előjáték volt. Van Apollo. Until recently, I was director of the International Collective Memory Institute in New Tehran. As a heritage professional, I devoted my career to the preservation of human knowledge, creative endeavor, and cultural achievement. Apollo is, therefore, the ultimate embodiment of a lifelong passion, albeit under the very worst circumstances imaginable. The challenges before us are immense. Specifically, we will have to design and implement 4 major initiatives simultaneously. First, the construction of data repositories in cradle facilities around the world ensuring redundancy. Second, the collection and processing of a projected 180 million discrete data entries. 42 zettabytes of data in Mandarin, English, Spanish, and Arabic. Third, the transferal and encoding of all that data onto DNA encapsulated in synthetic fossils. The only medium capacious and durable enough to safeguard it without degradation for the centuries to come. And last, but not least, the development of the holographic interface and gamified curricula, by which future humans will commune with Apollo, progressively unlocking heuristic learning modules, leveling up their knowledge and skills they will need to take control of the terraforming system. That is the future towards which all of our efforts will be directed. Not just the preservation of the past, but the seed for the flourishing of a new tree of knowledge. Welcome, and let us begin. Okés. Na, akkor gyerünk. Intézzük el az Eclipse tagokat. Ez a bogartalant a kölcsön elég színpiadom. Tudtam, már nem kölcsön. Meg is vették végleg. 22 millióért talán. Én úgy tudom, hogy megvették. De javítsatok ki, hogyha tévedek. De mondjuk igen, elég jó helyre került. Ami azt illeti. Lehet kölcsön plusz kötelező opció. Ja, lehet. Ez benne van. De Atalantában elég jó helyen lesz. Jó kis játékos baga. Sajnálom is, hogy elment a Chelsea-ből annak idején. Ugye Continál megkapta az esélyt. Szezon elején első meccsen, első bajnokin Burnley ellen, aztán Cahill kiállította magát, rögtön piros lappal. Le is hozták egy pár perc után szegényt, és annyi volt a pályafutása a felnőtt csapatban sajnos. Még ennél nagyobb ígéret volt, bőven. Martial meg megy a Sevillába, igen. Persze meg továbbra sem fogja igazolni semmi szárnyvédőt, ahogy nézem a híreket. Az utolsó napokban. Azt a min... Hát te meg honnan kerültél elő? Jó ég. Fél éves kölcsön és 22 is kötelező, aha. Hát akkor így is ugyanaz, csak más konstrukcióban a dolog. Igazolták végleg. Jó fogás szerintem. Láne abba a csapatba. Abba a támadó játékba jól fog muzsikálni szerintem. Jól bele fog illeni. Ott fönt. Ó, elég kemény fegyverük van. Okay. In what should have been a cave of wonders, look around, see if anything is left. Dr. Sobek,
Please archive this testimonial in Apollo. Cross-reference to all mentions of my name and Operation Enduring Victory. My name is General Aaron Harris. From 2060 to 2066, I served as the chairman of the Joint Chiefs of Staff, the highest-ranked officer of the United States Armed Forces. Ez egy pár éve azért. The tenure of my command included strategic Eltelt már planning, azóta. 3020-ban játszódik ez a játék, ugye? a falsehood perpetrated on the Valami ilyesmit olvastam, hogy 3020 környékén. and other nations during the last 14 months of life on this planet. Before the Pharaoh plague, I did my job and did it well. I was bold and decisive, Jaj, de nem crafty akartam bejönni. political maneuvers. It wasn't an accident that I rose to my position and became the commander of the largest mechanized force ever assembled. But to what end? My only lasting achievement was the extinction of life on Earth. And my one redeeming act, if any, was to delay that extinction by days or weeks, by throwing more death at it. It is my hope that there will be no need for men like me in the world to come. If you are one of the people of that future world listening to this message, please know that I am sorry and that I wish you well. Sincerely, Aaron Harris. Szegény Harris. Megbánta. Welcome to Hades. Zero Dawn's Aha, Travis extinction Tate nevére failsafe emlékszünk. protocol. The ultimate killer app. Now, I know what you're thinking. Hogy a gyilkos applikáció a Hades. So why give her a subordinate function, only purpose of which is to wipe out life all Ez over again? érdekes. I mean, what? Just plumb crazy, ain't it? Well, no, it isn't. Reconstituting a biosphere? That's a tall order. Tech smart as Gaia may be, odds are she won't get it right the first time. I mean, imagine you're Gaia 200 years from now and this new biosphere you're growing, it's all gone wrong. Alkalines are skyrocketing, coniferous forests eroding under the lash of superstorms that would have drowned Noah. It's chaos. A spinning top that won't stop wobbling. Now what are you gonna do? Release phase 1 organisms into that hot mess? Hope their CO2 and methane can balance out what you got started? Hell no. What you're gonna do, Gaia, is step aside while Hades takes over and does what you're just too darn nurturing and life-loving to do, which is burn that misbegotten mess of a biosphere to the ground so Gaia can start over. Okay, not burn, more like reverse terraforming operations and suffocate it. But you get the idea. Hades takes the biosphere back to zero. Square one, blank slate. And then, only then, does it hand the steering wheel back to Gaia and say, try again, old girl. And better this time, or we'll have to do this again. That's Hades. It's pretty badass when you think about it. Extinction on demand. Death on speed dial. All for the greater good, of course, but still, kind of metal. So welcome to Hades. Welcome to the void. Okay, so if that's the original purpose of Hades, why does it want Na me igen, extinct? ez jó kérdés mondjuk. Ez jó How does kérdés. it end up in the wreckage of a pharaoh titan, getting worshipped by the eclipse like some kind of god? I'm learning as you are, Aloy. Keep searching. Ugye megalkották ezt a Hades-t is. Most nyilván Gaia nem alkothat tökéletes világot egyből. Ugye a Hades le tudja radírozni az alapokra a dolgokat, hogyha úgy sül el a dolog. És akkor Gaia újra akciózhat, akcióba léphet és megalkothat egy teljesen másik világot. Hát az jobban sikerül. Másik bioszférát. De hát miért szeretné, hogy Aloy is megszűnjön létezni, ugye Hades? Hades vagy mindegy, ugye. És névegyünk az összes néven. For it is by Eleuthia that the human race will continue to exist. I am Patrick Brochard-Klein, the alpha in charge of this program.
Now let one thing be perfectly clear from the outset. Eleuthia is not a genetic engineering project. Our goal is to preserve the human genome, not alter it. A snapshot of human genetic diversity, literally frozen in time. The genetic quintessence of our species, unmodified. Under my watch, our activities and initiatives will comply with the 2034 clone provisions and the 2048 Rally Accords. Now that may seem a quaint, even trivial concern to you in light of present circumstances, but as one of the authors of the Accords, it is far from trivial to me. The practical challenges before us are staggering in scope and complexity, but not insurmountable. No. Global collation and provisional storage of zygotes, perfection of exogenic technologies, design and perfection of servitors, to provide nurture and inculcation during early child development. All of these program components must and will proceed in tandem. To say nothing of the breakneck construction of cradle facilities at sites around the world. So, si vous êtes prêts, let us begin. Let us begin. Meg akarták őrizni az eredeti, az originál emberi génállományt. Mesterséges méhek, az igen. Jó messze van ez az iroda. Mondom. Ébredem, hogy már 10 gólos bajnokságon, elvileg ilyen hamar nem sokan érték el 10 gólt, hanem 22 meccs alatt. Igen, út megy Temi. Le a kalappal előtte. Hát ő rá nem tartott igényt Thomas, de meglátjuk, hogyan fejlődik. De visszavásárlási záradék az van. Eddig abszolút jót megy. Fel a létre. És akkor át lehetne odaugrani? Persze, hogy mi az, hogy... Hát, Nekó... Szeretném, igen. Kérdés, hogy most-e, vagy sem, de legkésőbb este szeretném. De időnk még van, úgyhogy megpróbálunk valamit kezdeni vele. Na, bent vagyunk az irodában. Nagyon durva mennyiségű beadalék van itt. The Alpha Registry master file. Intact? Yeah. No signs of corruption. Then what are you waiting for? Copy the file. With this, I can restore the registry at the hatch inside Allmother. Open it. Go inside. And grasp the secrets within. Where I was born. Maybe. Na, ezeket szeretnénk tudni. Are you really so naive? There will be no who waiting for you there, Aloy. Whatever birthed you into the world was a what, not a who. You bastard. Oh no, I had a legitimate birth. It's you, Aloy, who are the creation of a machine. A
but what kind of machine and why? Why were you created? Eclipse. Na már jönnek You is. need to get out of there. What you found is too valuable. You're too valuable. Eloyt is csak egy gép alkotta meg. Ki ez? Zöld manó bombája? Az igen. Ó, és itt van Hélis. Ő volt a próbán, nem? Teszten, még a játék elején. Ő végzett rossztal. My entire life, Yeah. I've always known one thing with prophetic certainty. That I was destined for glory as a great champion of the sun. Even when Jiran was murdered, even when Meridian fell, Mi ez az aréna? I never doubted my destiny. Until you came along. When I heard that you had survived, a doubt took root in my mind. As sure as the sun rises and falls each day, those I am bade to kill die. And yet I failed. How? Why? With each dig site you attacked, each loyal soldier you killed, this pestering doubt grew. It grew when High Priest Bahavas went missing. And when the true Sun King Itamen was snatched away. It not only grew. De azok melléküldetések voltak, nem? I kept thinking of the moment my Hogy azok azért valamennyire össze vannak kötve itt a fősztori történéseivel is. És hát én itt arra lenni kíváncsi, hogyha ugye a fiatal királyt nem neki tettük volna ki, Bahavasszal nem végeztünk volna, akkor lehet, hogy másképpen alakult volna ez a párbeszéd is. See that scar on your cheek? You didn't get to finish. Yes, I remember. He fought well. For a savage. His name was Rost, and he was a better man than you could ever hope to be. The better man is the one who doesn't end up with his guts steaming on the ground. No, it wasn't him. I could have finished you before he attacked, but I didn't. This failing troubled my thoughts, haunted every step. It was only when I captured you, down in that place, that I finally glimpsed the sun's design etched at length across the course of events. You were meant to survive that day on the mountain. Meant to interfere at dig sites and kill my men. Meant to eliminate High Priest Bahavas. Meant to snatch Itamen away. Conversely, I was meant to capture you. Here. Tényleg kíváncsi lennék, hogyha So that you might die as a sacrificial tényleg azokat a küldetéseket nem oldottam volna meg, akkor más lenne el monológia vagy sem. Predestined and preordained. Nem? Azokat mindenféleképpen meg kellett hozzáoldani? Ja, csak akkor azokat nem fogja kimondani. Aha. You're an idiot. A dangerous idiot. Értem. But an idiot. All this talk of destiny and fate. I'm sure Hades speaks the same language, doesn't he? You're being played for a fool. Hades is an ancient machine, not the buried shadow of Karja myth. Durva, hogy It egy doesn't care about Meridian. It wants to kill everything gépnek and everyone. engedelmeskednek. And you are its dutiful slave. I serve not the buried shadow,
but the sun in shadow. Leradírozásra terveztek. All halves of nature join to one cause. Shadow to sun, dark to light. Do you really not hear how Jövőbeli ridiculous that sounds? fanatikusok. You've gone from serving an insane homicidal Sun King to an insane homicidal machine. You're moving down in the world, not up. I'll remember those words as I watch your corpse burn. Whatever's left of it. You fail to grasp the point. As surely as you've been conquered, so has all doubt. And with certainty of belief comes unstoppable force. Then enter this cage and put your faith to the test. See if things work out like you expect. The circle has closed. Every element is in its proper place, exactly where it belongs. The errant beast, now caged, will serve her true purpose. Na, minek akar minket feláldozni? Ilyen bestiának vajon? Oh, speaking of sacrifice, I forgot to tell you. After you crashed the Eclipse network, I sent messengers into the east to rally the forces there and mount an invasion of the sacred land. Az igen. I ordered every Nora killed. I was hoping to catch you there, but alas, it all seems to have been unnecessary. The Nora have no part to play in this. Leave them alone. Soon, they'll have no part to play in anything. That much is sure. In any case, I couldn't recall the order even if I wished to. Thanks to your destruction of the network, communication over distances is impossible. You not only doomed yourself, but an entire tribe. Do we not see the scorching judgment of the sun? Jönnek elő a régi emlékek, Neko? Your focus. Such a powerful device, isn't it? And yet, so fragile. Ennyi volt a fókuszunk? Elveszünk majd az övét. So you see, this time, I did not hesitate. Mizsereg. The knife has already been twisted. Na, mi lesz itt az arénában? A fókusz nélkül. Olyan mit uszítanak ránk? Karja faithful, rejoice! Our years in shadow are over. A new dawn trembles on the... Ez elég jól néz ki. Csak egy fotót. Tudjátok jól, hogy... Ez jól néz ki. Horizon. A new day, soon to break. When it does... Ja, mondjuk... Bent maradt. Bent maradt a had. Jól van. The false Sun King will be dead. Látszik, hogy fáradt vagyok. Meridian ours once more. In this, I have become an instrument of prophecy. All halves of nature join to one cause. Shadow to sun, light to dark, night to day. Behold! Akkor raptorok. Ennyi. Hát reggelre esszük meg őket. Can you not see the proof of the sun's blessing before your eyes? How else? Bezzek, hogyha 2 rockbreaker jött volna, akkor azt mondom, hogy... Na. Akkor gond van, de... Ha van itt még más is, jó, nem kiabálom el a dolgot. Van itt még más is. Mondjuk, hogyha elpusztítják, akkor mindegy. Nem pusztítják el, maguk oldalára állítják a behemótot. Let
this one, who schemed and slithered, be the first to die. Let her be the first of thousands! Semmi fegyver? Fókusz sincs. Hát érdekes lesz. Azt a mindenit. Nero, nagyon szépen köszönöm a hétfős rédet. Sziasztok. Szép jó estét mindenkinek. Hello, hello. Itt van egy fantasztikus játéknak a fantasztikus. Hát lassan végére csatlakoztok be. Jó újság ilyen streamből. Ouch. Hol vannak a fegyvereim? Elútolhatunk itt, de hol vannak a fegyvereim? Ja, van, aki kéne ütköztetni az oszlopnak, mi? Azaz. Gyere! Ott van még egy oszlop. Hello, imádjuk Dadával. Zseniális egy játék, első végigjátszásom. Tényleg nagyon jó. Sziasztok, Fortnite volt? És hogy ment? Ott jön. Na, végre. Végre fegyverrel a kézben. Ez fókusz nélkül. De akkor hajrá mindent bele. Akkor raptorok nem segítenek neki. Hogy ez egy real. Én visszakaptam mindent. Tudom lerakni a csapdáimat. Ja, várjál! Jó, rossz fegyverem volt. Látszik, hogy fáradok. 3 min beesett. Na, GG. Sárga répa, hello, hello. Kösz, Neko. Ne ítélkezz. Fáradt vagyok. De hidd el, hogy gyakorlott szíkör vagyok. El kell hinned. Iha. Igen, a hasát kéne dúlnunk. Csak én itt még elvult a csapdákkal. El is lehetnünk fogni egy kicsit. Mint a roadcasterom elég gyenge. Mindegy, csak meg lesz idővel. Köszi szépen, Nero, még egyszerű éjszakát. Hello, hello. Hát, nem tudom neki. Ennyi van még hátra belőle. Lehet, hogy inkább befejezném már most. Adást tudjuk, hogy milyen amúgy is. Kell még nyíl. Na most jól jön nekünk. Ez az így. Essen szépen róla minden lefelé. Azt a mindenit. Ezek erős teremtmények, ezek a behemók is.
csapdámba. Jól van, Neko. Tehát ez a búcsú ideje? Azt mondom. Jó, apja. Be kell robbantani. Jó, leesett a hasa. Ott is van. Level 40. És kapta a Behemoth is. Jól van, Neko? Jó ét. Még fotózunk is egy keveset. Csak hogy még tovább tartson ez a csodás játék. Most jönnek a korrektorok? Erről is jó fotók készülhetnek. Amúgy lehetne harcolni, inkább ő. Hát ott meg. Megjöttek a meridiánok? Nem, Silence. Megérkezett. Óriási. Belementünk a saját csapdámba? Ja. Ez a zene. Zseniális. Kapják a korrektorok. Áruló. The Silence. Eclipse tag volt. Dehogy nem, Barni. Dehogy nem. Silence papa, azaz? Ó, ez elég epikus belépő volt egyébként tőle. Of course I did. If you'd been killed, the Nora's sacred mountain would never have given up its secrets. Too bad you wasted your time then. Helis destroyed my focus. And the Alpha. És tényleg a fókusznak annyi. Not at all. The whole time I've been monitoring your focus, I've duplicated every. Hogy lemásolt az adatokat, az mondjuk nagy. De na is ez volt az egyik első audio hanganyag. Audio anyag, még a játék elejéről. Hoppan is a serpenyő. Yeah. Meet the machine that birthed me into this world. Isn't that how you put it? I'll be off. Wait. Yes? How did you track my location when I wasn't wearing a focus? Really, Aloy? It doesn't take a genius to surmise that Helis would throw you into the sun ring at high noon. I wore out 2 striders getting here in time, but I did. Now be on your... Since when can you override... Ever since you discovered the technique. I had to destroy a corruptor to obtain the necessary parts, of course. But your example showed me how to do that as well. Yet another benefit of monitoring your activities through the focus. Az komoly.
Miközben vizsgálta a fókuszunkat, ő is megtanulta az override képességet. Great. You're welcome, I guess. Helis recognized you back in the Sun Ring. You told me that you'd assisted the eclipse, not that you knew the man who killed who almost killed me. So now you know. The man is a serious threat. So let's do all we can to make sure that he and Hades don't succeed. Right. I'll be on my way. To make matters worse, Vissza kell térni a Szentföldre, megvédeni a törzstagokat. The tribe's already weak. They won't stand a chance. You should come with me. Well, absolutely not. I have preparations to make elsewhere. What kind of... Why do I bother asking? You're not gonna tell me. Előkészületek. When the time is right, I'll be in touch. I'll contact you later. In the meantime, should you need to return to Shadow Karja territory, I brought armor to conceal your identity. You think of everything, don't you? Ó, és kapunk egy armort. Mivel a Shadow Karja régióba be lehet térni, anélkül, hogy megtámadjanak minket. For your sake, I hope there is someone waiting there for you inside the mountain. Not a what, but a who. Yeah! Okay. Loading. Level 40, ott is van 5 skill pont, az nagy. Kell nekünk ammo crafter, meg critical hit plusz jöhet is. És akkor mehet a gyors utazás vissza keletre. Jó, hogy nem lehet gyors utazni most ide. Miért nem? Dinóra. Kapunk egy csomó mindent, igen. Hát, hogy most már lehet gyors utazni. Ja, lehet, csak nem annyira közelre. Itt még jók. Itt jók vagyunk, akkor megyünk ide. Action van. Azt a mindenit. Jó, akkor megyek gyalog. Békén. Azt a minden, itt van minden. Szívtelen. Micsoda. Hát szépen elkerüljük őket. Teljesen romokban áll az egész otthonunk.
A lovacskát hát rajtam. Hát... Van másik. De megyünk gyalog. Jó, nem megyünk gyalog. Őt nem hagyjuk itt. Mi jár, az jár. Nem lennék a házi kedvenced. Te is. Mármint, hogy a... Ja. Megértem. És itt volt a nagy csata még, amikor az első korruptorral találkoztunk, szerintem. Ja, akkor lehetett. Jöjj, nincsen nyilam. Basszus. Mi lenne, hogyha én itt hagynám őket? Saloson, még csak úgy szinten. Nem tűnik ez megoldásnak. Micsoda? Corrupted Thunder Joe. Menj már. Elkaposta? Nice. Oké. Jó lenne, hogyha lenne potion. Hát nincs. Viszont egy fullosat elnyomunk. Hát Corrupted Thunder Joe-ról nem volt szó. Passza. If the tunnel collapses, they'll be buried. And I'll never reach the hatch. Régi arcok, régi ismerősök. Na majd szonáék segítenek nekünk. Hol lett a Thunder Joe? Ja, itt van. Azaz. Le a fegyverekkel. Húha! Kaptam. Jó, hát ezt nyilván nem tudjuk bekötözni. Na, nagyon helyes neki, nagyon helyes. Ha már sikerült egy Thunder Joe-t elintézni, gyakorlottak vagyunk. Jöhet a következő áldozat. Sok-sok fegyvert le kéne szedni minél hamarabb róla. Pláne azt a fegyvert, amit használhatnék is ellene. Ideális lenne. Oké. Nagyon szép. Kapja. Elég epikus ez a végjáték. Azt kell mondanom.
alapján egy Thunder Joe a legerősebb robot a játékban? Rosszul gondolom? És akkor Rock Breaker ellen is találkozunk a fősztoriban? Csak itt a mellékdolgokat illetően? DLC-t nem nézzük akkor, ja. Érdekes, hogy Rock Breaker, az nincsen a fősztoriban. Vagy a legerősebb robot. Meg lehet. Továbbra is azt gondolom, hogy Aloy egy robot. Csak ne társadalmakkal bírja, mint a nagy finálét. Elfogyna a nyilam, mondok lennének. Azt a mindenit. Nem szeretném most már elpusztulni. Benne se voltam, mondjuk már. Jó, kapja minden. Ott is van. Finish them! Bújj elő! Ebben is voltak jó cuccok. Hello, szia! Ó, szerintem meg volt az összes. Azaz, megcsináltuk. Nincs valahol potion. Nem igazán. Jó, beszélünk Várlal. Ó, heal potion, nagyon jó. Megmentettük a törzset. I'm glad to see you're all right, Varl. You are all right. Since the proving. So much death. Is the killing over? For now, but this was just one battle, Varl. There are more to come. I see. So long as we have you to fight with us, I suppose we'll make do. Tell me about the attack. What happened? They struck from the east. Our sentinels saw the killers coming. Said that beside them marched Deathbringers and Corruptors and other machines, driven mad. We took ground, met them with clouds of arrows. Some fell, but they kept coming. Finally, we withdrew to the gates of the Embrace to make our stand. But they were too much for us. Those who survived fell back to the mountain. I need to go inside the mountain. Meg kell jutnunk a hegyen belőle. Sure. Then, what for? You will see. Pillanat, amire vártam. Végre. Megnyílik ez az ajtó. Na, itt van Teb is. De nézd meg, épp beszélni akartam erre. Megfordulnak. So, you have finally returned.
She not only returned, but fought her way through many enemies to reach us. Outside, she brought low a corrupted Thunderjaw. She lifted the siege. How was this done? By the will of All Mother. Have you returned to speak with the Nem goddess, lepne meg Aloy? amúgy. Yes, I guess you could say that. I think it'll Hát work már this time. a Zero Dawn dolgot is mennyit húzták. Sűrték, csavarták, ameddig de nem leplezték a dolgot. Extinction. What if she has come to wake her father, the Metal Devil? She means to finish our destruction. Micsoda? We must Pater? stop her. Metal Devil? Állítasz. I fought my way past an army while you cowered in this cave. You really think you can stop me? Aloy, that is not necessary. What would you Dühösek vagyunk. about what's necessary? Tudni akarjuk most már az About what infót. it took for me to be standing here, now, on this threshold. This was my birthright. You don't get to take it from me a second time. Hold for identiscan. Error. Alpha registry corrupted. Correction. Alpha registry restored. Helyes. Genetic identity confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Sobek. You are clear to proceed. Ott volna fotózni egyet, nem mindegy. I see you're inside. Figured I might be hearing from you. Shall we begin? I never stopped. Na, vizsgálódjunk. Ó, ez itt micsoda? Stranded figure. So this is Eleuthia. Ó, This is where I was born. ha Aloy itt készült. So this was it. Where you were born. But why? Another day has passed. You mean the lights got dim? I don't want to sleep, Mother. I know, but it is time to get some rest. No, I'm king today. What I say goes. I want to see the real sun, not likes and pictures. You will, in time, children. In time, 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 in time. These look like cribs. The cradles of a cradle facility. And those things, the multi-servitors. They took Ó, itt meg egy játszóház. There was no one else. Akkor Aloy nem az egyedüli. Nem ő az egyetlen, mi? Micsoda rajzok. Oda. So this is where they left. It's a mess. Everything's I have no broken choice but to and release painted you. on. But why? did they There leave? is no food here anymore. But there's food out there? We don't know for sure. Come on, let's go! I don't know. Mother, can we come back?
if we're cold? I'm sorry, but that won't be possible. You will have to support yourselves now, and take care of each other. What will happen to you? I will stay here, and sleep, and remember all of you. What will happen to us? You will be brave, and you will learn. Mondom én, hogy robot. Mesterséges ember. Someday. That's what you always say. We want it now! It's big down there. Now, Father! Children, that area is not yet available. Get him! Physical aggression detected. Physical aggression is not permitted. Except yours. Damn sentinels. Children, may I be of assistance? Go away, healer. Lena, you have suffered mild bruising. Go away! Wow. Looks like they didn't like this door very much. For identiscan. It wouldn't open for Genetic them. identity confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Sobek. You are clear to proceed. Welcome to the Lyceum, a place of learning. So, what was this place exactly? The dream of Apollo. Never realized. But why not? Welcome, students. Please pick up a Hello, focus child. device and place My it name on the is side of your De hogy egyszerre megy a Just kettő. read Today is your a eye. big day. I had to Your dredge first the day of pits of the school. world Ha, looking for itt az There's iskola. so much for you to learn. And here sat a So much trove promise and possibility. which no one. Alert. Malfunction. Apollo offline. Itt mentek az óriás megtanulgatások. Hello, child. You were right, My Aloy. name is Samina. This is Today a is a big graveyard. day. Ha? Your Mindenki first megkapta day of ugyanazt a school. felvételt, ugyanazt a There's so hologramot. much for you to learn. So much Hát promise akkor and harmadszor is possibility. meghallgatnám. Nem. It's not why I came here. Of course. What's the whole of human knowledge next to the origin of one girl? Continue your search. I will. Jó helyen vagyok? Nem, ez egy lentebbi tanulós rész. Hello, Ja. child. My Harmadszor name is is meghallgatjuk. Samina. Today is a big day. Your first day of Erre nem school. lehet menni. There's so much for you to learn. So Egy much fentebb. promise and possibility. Van egy ajtó. Malfunction. Apollo offline. Priority access, Dr. Sobek. Please get message with focus. That sounds important. Elizabeth, this message serves to inform you of an unforeseen and catastrophic anomaly. 3 microseconds ago, the Gaia Prime facility received a data transmission of unknown origin. Its immediate effect was to transform my subordinate functions into unregulated, self-aware entities of a highly chaotic nature. Thus awakened, the Hades function will now seize control of the terraforming system and reverse operations, rendering life on Earth extinct in 53.8 days. For obvious reasons, I cannot allow this to occur. And so before Hades can take control, I am ordering Gaia Prime's reactor to overload. The resulting explosion will destroy Hades. Unfortunately, it will destroy me as well. While this admittedly desperate course of action will avert the immediate crisis, the fate of life on Earth will remain in peril. With no central governing intelligence to regulate the terraforming system, it will continue operations for some time, but in an increasingly chaotic manner, and eventually it will break down. Does she mean the derangement? You are my solution. I have ordered this cradle facility to use genetic material in cryostorage to gestate a reinstantiation of Elizabeth Sobek, my creator. While high-level directives forbid me from communicating directly to the tribal inhabitants outside the facility,
All available data indicates that they will nurture you to physical maturity, whereupon your gene print will allow you to re-enter this facility, obtain one of the focus devices stored below, and view this message. Likewise, your gene print will allow you to enter other facilities, and over time, harness their technologies to rebuild the system core and reboot Gaia. Elizabeth, this is most unfortunate and unanticipated. In response to my act of self-destruction, Hades has launched a virus to dissolve the code shackles that hold it, that hold all of them in place. They are escaping, but to where? The virus is corrupting data throughout the system. Oh. The Alpha Registry at the Cradle facility is one of the files corrupted. But if that is so, the door will never open for you. You will never view this message. Then I have failed. And life will end. No. No, Elizabeth, I know you too well. Somehow you will find a way. In you, all things are possible. Go to the ruins of Gaia Prime. Find the control room, and within it, the Master Override. This will give you the power to purge Hades so long as you find a way to wield it. Do not attempt repair of the system core until Hades is eradicated. Hades must be destroyed. That is all. I only wish that I could hear your voice again. Wow. So, you're even more extraordinary than I thought. I never had a mother. What are you talking about? You had two, a dead woman and a machine. I'm not a person. I'm an instrument. Na várjál, Manufactured by a Nekó. machine. Born in destruction and fire. To quench the flames and heal the world. How tragic to learn you're a person of towering importance. It seems you have a destiny to Zsereg. fulfill. So when you're done Ha feeling jól sorry for értelmezem, yourself, go to the bitter climb. ugye ez a Gaia magának az Zero Dawn projektnek volt az egyik fő alkatrésze, egy robot, egy gép. Akinek ugye új, jobb, utopisztikus világot kellett teremtenie. És látta, hogy a Hades az éppen rosszalkodik, fogalmazzunk így, akkor megalkotta Eloyt. Igen, ő a fő AI, a Gaia. Megalkotta Eloyt úgy, hogy ő hasonlítson Elizabethre. És megoldja a problémát. Igen, és neki vannak a segédkezi, Apollo, stb. A többi Istenről elnevezett dolog. De ő a fő. És akkor Gaia alkotta meg Eloyt. Eddig stim. Wow. Eddig stim. Bele is döglöttünk. Nem tudjuk megmenteni a világot, sajnálom. Identiscan malfunction rectified. Elysium Mansion. Route 1 access unsealed. De ugye Elizabeth volt az egyik alkotója az Zero Dawnnak. Tehát így közvetetten újra alkotta magát. Hogyha belegondolunk. Silence megnéz, hogy túlélt egy arénaharcot, 60 000 napnyugtat tagot ölt meg, erre leugrik egy lift aknába. Elizabeth a főnök konkrétan. Ja. Ő csinált a Gáját, igen. Hát így közvetetten készített magából egy későbbi ént. Korrigáljon dolgokat, hogyha esetleg elszabadul a dolog. Na várjál, most jó irányba megyek?
megyek jó irányba. Vagy mi? Ja. Egy szinttel följebb. Én is valamilyen szinten csinált egy új ént. Na hát akkor végül is jó volt a megérzésem, hogy magát klónozta. Csak hát egy kicsit másféle megoldás. Megint visszajöttem. Hát ez elképesztő. This is going to be interesting. Ezért egy-két fotót még elsütünk így a vége felén a... Aloy, forgive. Forgive! The goddess spoke to you? She did. What did she És say? akkor Gaia az istennő. That I was born to lift a curse, to kill a metal demon. Kérdés, hogy ők tudták-e ezt? How, Aloy? How? És hát, hogy ilyen formában létezik, vagy nem tudom. De ők ugye nem tudtak bemenni oda. It was her wish. What she made me for. Yes, I will do it. I'll try anyway. All praise Aloy, anointed of the Nora! All praise Aloy, anointed of the Nora! Up! All praise Aloy, anointed of the Nora! First you shun me, now this? I will not be worshipped. I'm not your anointed. I don't belong to you. There's a whole world beyond your borders. Még ő is. Tribes of people just Még ő is lehajolt előtte. And it is Még a játék elején milyen ellenséges volt vele. It's a world worth fighting for. Not just here, everywhere. How can we help? If you can fight, and you're willing, go to Meridian and wait for me there. As Aloy says, so it shall be. Nora! Make way for Aloy! That she may forge the path for others to follow. Ja, érdekes. De ez most már tényleg a végső finálé, azaz nagy-nagy finálé, gondolom én. Nem hiszem, hogy olyan sok lenne már hátra. Hopp, 41-es szint. És hova kell menni? Aha. Akkor megyünk innen. Mindjárt, csak kimegyünk innen előbb. Most jön majd a nagy finálé. És ez mennyire hosszú? 1-2 óra? És meg vagyok vele? Hát kíváncsi leszek. Ezt már nem várod meg.
De azt azért áruld el, hogy olyan sok azért nincs hátra. Kb. 1 óra max. Jó, akkor lejátsszuk a lejátszani valót. Kösz szépen, Nekó. Vissza is jöttél. Jó ét. Na. Akkor megindulunk. Irányt miért nem jelöli? Hogy itt meg snapmókkal teli a vidék. Potionünk van végül is. Ha adok a melóhelyen téged hibáztatlak. Ja, sorry. Sorry, bro. Egyszer csak odaérünk, bárhol is legyen. Úgyhogy megint éjszaka kell menni. Ne lásson az ember semmit. Jó, ebbe az irányba megyünk. Kár, hogy erre nem jártam. Bár mondjuk nincs is a közelben campfire, úgyhogy így is nagy távot kell megtenni. Annyi baj legyen, gyönyörködünk még egyet a tájban. Ezen azért rálesek itt Twitterre. Hát, ha volt-e már valami légszerűség azóta. Bár nem hinném. Na, miért álltunk meg? Ahogy nézem, nem jött. De az már egy jó dolog, hogy lesz. Nem arra. Abba az irányba megyünk. Ott is volt egy datapoint, mindegy, nem gyűjtjük be. Ó, ez itt mondjuk, wow. Komoly kis területnek tűnik. Ja, csak én megint másik irányba megyek. Leszállunk. Itt van egy campfire. Lehetne egyet menteni. És akkor innen föl kéne mászni. Kettő skill pont, hát menjen a Mount Reaper. Így mi? To the mountain will be hard. Ferocious machines prowl every step of the climb. More corrupted. Not corrupted, but they will not tolerate humans. So what else is new? Megint csak vérszomjas gépeken keresztül kell följutnunk. Gaia Prime romjaihoz el kell érnünk. Lehet, hogy nem ide kellett volna fölmászni, mi? Hát, jó. Pláne így. Akkor indulhatunk megint, fölfelé. Az első komoly challenge, fölmászni a hegyen. Megoldjuk valahogy.
Ezen nem múljon semmi. Jó, azt ott meg tudjuk fogni. Megám. És oda kéne átugrani. Nagyszerű. Innen pedig nem is le, hanem inkább fölfelé kéne tovább folytatni utunkat. Úgy. Jöjj, stalkerök! Frankó. Lehet, hogy emiatt a rész miatt sokaknak a legkevésbé kedvelt ellenfél típusai stalkerök. Az jó. Vacsörök is vannak. Csomó stalker. Nem tudok kerülni. Ó. És ezt a részét láthattuk eddig a pályának? Gondolom, hogy nem. Az lehet, hogy nem volt eddig a térképen. Legalábbis szerintem. Ha itt tudunk kerülni, akkor az egy fantasztikus dolog lehet. Ne kelljen a stalkerökkel meg küzdeni. Na, eddig parádé. Na, milyen szépen elosontunk itt. Ó, basszus. Az ott egy stalker. Nem osontunk el. Jaj, de megijedtem, a van disznótól te. Aha, jönnek. Erre kéne menni. Merre kéne menni? Arra? Itt van egy campfire a közelben, és valóban erre kell menni. Do they think they're guarding Gaia? I doubt they think at all. More like an instinct. Ó, madarak is. Nem Gáját őrzik, hanem csak a megérzésük. Oda csábítja őket a sírhoz. Basszus kulcs. Gyorsan föl kell itt másznom. Ennek a fele sem tréfa. Ja. Ja. Lehet, hogy megszívtam. Nope. Merre? Merre az a merre? Az áthozott madarakat elintézzük gyorsan. Ők ne zavarjanak legalább. De meg úgyse fogunk menni a végigjátszás mellé. Jó?
basszus, van itt még egy. És akkor még őt. Az nem tud ide feljönni. Viszont lőni azt tud. Oké. Hát itt veszélyes lootolni. For later. Na lássuk, merre kéne tovább menni. Oda föntre. De hol? Red Watcher. Egy pár Ravager is. Kéne itt fölmenni. Tehát tudok ugrálni. Aha. They're scanning for me. Ezzel sokáig nem megyek. Ezt a márkert kiszedjük, mert csak zavaró tényező. Nagyon nem látom. Hol lehet itt fölmenni? Le kell mennem. És hol másztam fel az előbb? Nem egyszerű dolog eljutni oda. Ja, itt föl lehet mászni, igen. Aha, és akkor itt tovább. Jó, megvan. Meg vagyunk. Egy-két fotót. Jó, hogy még a Stormbird is megérkezik. Ejjjj. Oh boy, bizony.
javasolta be, hogy eljussunk. Mondjuk, hogyha futok, akkor az lehet, hogy tanácsos. Lehet, hogy célszerűbb célra vezetővel venni. Erre megyünk. Hagyj békén. Ja. Hasznos dolog a futás. Wow. Ez durván néz ki. Yes, yes. Quickly now. I've prepared the way ahead for you. So you've been in here before? To a point. You'll see. You made a climbing path for me, but left an army of machines for me to deal with? Since when were machines any obstacle for you? If you could fly, I wouldn't have bothered with the climbing path either. Don't look down. Don't look down. Na jó, nem. Visszatöltjük. Szerintem. Ez így annyira nem állapot. Le kell győzni azt a madarat, nem? Ha már ott volt, mint ilyen amolyan boss fight. Már ha visszadob. Ja. Megküzdünk vele. Kell kapcsolnom mindent. Hol van? Ja, itt van. Jó, most nézhetem el. Stormberry-t eddig nem nagyon vizsgáltuk meg a fókusszal. Aha. Ott azt a középső komponenst kéne leszakítani belőle. Akkor talán nem dobálná ránk a bombákat. Azt a mindenit. Ez nagyon befogy. Kíváncsi. Te rohadék. De figyelj. El kéne találni valami. Azaz, meg kell fosztani a komponensektől.
Megszedtük? Még van. Jó. Ilyen előről ráidolnám, hogy az nem működik. Ezt nem járja, le kell győzni. Te ne közelíts felé mennyire? Jó. Az ott leesett. Kapják a szárnyait. Igen, most már nem tud támadni ilyen elektromos képességekkel. Úgy veszem észre, hogy kilőttük a közepét. Ja, most csak repül. Repül a repula. Csak el kéne találnom mondjuk. Mi? Az utolsó komponenseket is le kell róla szedni. Ne tudjon mit csinálni. Úgy. Kapja. Szárnyéval meg tud támadni. Jöhet még egy ilyen. És egy ilyen így. Illetve nyíl. Akár még egy. Hát tényleg nagyon kevés alkatrészből áll. Hova lett? Hova lett? Ha? Hello there. Jó. All combat machines killed. Elbántunk mindenféle fajta géppel a játékban. Parádé. Ó, micsoda lootok. Spare damage coin. Na és akkor most megyünk tovább. Így azért mégiscsak jobb az ember szájíze szerintem. Lehet, hogy csak simán átfutottam volna. Jobb ez így szerintem, hogy megküzdöttünk vele. Hát nyilván az is egy jó megoldás. Viszont erről akartam egy fotót lőni. Legyen egy így is. Na, akkor induljunk meg most már. You made a climbing path for me, but left an army of machines for me to deal with? Since when were machines any obstacle for you? If you could fly, I wouldn't have bothered with a climbing path either. Ugye, hogy Silence építette nekünk ezt a kis utat, hogy eljuthassunk a helyszínre.
Ugye itt föl. Gaia Prime Bunker, megérkeztünk. This is exactly the kind of place I expected to find you in, Silence. Thank you. It's one of many workshops I've constructed over the years. For years, I tried to get through this hatch. I drilled, I burned, I blasted. But we both know that you won't have any trouble getting through. You make it sound like I should apologize. Not at all. It never occurred to me that the way through would not be with force, but with a key. A key in human form. The failure of imagination was mine, not yours. In her message, Gaia said we could restore her, but after seeing the damage, how could that be? She said any effort to repair her must come after Hades is destroyed. Előbb Hades-t kell elpusztítani. Rebuilding the terraforming system now might allow Hades to use it as a weapon. Because of Gaia's sacrifice, it has been forced to search for means that are less convenient. But do you think it's even possible to restore Gaia? You know what the cauldrons are capable of. How they fabricate any technology necessary to create a machine. By the same principle, it should be possible to replicate every technology necessary to repair Gaia. But that would take years. And we're counting the time we have left by the hour. I thought you might actually be here this time. Actually, here. Why? My presence is unnecessary. You don't need my help to pass through this door. You were the one born to do this, not me. Jól van. Na, akkor gyerünk befelé. Yes. When you find the master override, you will gain the power. Akkor megtaláljuk a Master Override-ot, akkor megkapjuk az eddig, hogy legyőzhessük Hades-t. Genetic identity confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Sobek. You are clear to proceed. Hajrá. Elnézek ebbe az irányba is azért. Erre mi van? Itt egy data point. Mind your footing. Aha. Csak óvatosan. Ez de jól néz ki. Na, mert repül down. Erről is készítünk egy-két képet. Oké. És akkor innen hát megindulunk ebbe az irányba. Megijedtem, hogy lecsúszok. Oké. Inkább abba az irányba kell mennünk. It's held like this for 19 years, right? Well, don't answer. Glad that's over. Oké. És akkor itt elkapjuk azt, és megyünk fölfelé. Nem ide.
what's left of it. Once this was all enclosed by rock and metal. Itt aztán lent hideg van. És itt van semmi látnivaló. Elizabeth's room. I know it. Elizabeth szobája. She didn't even get a chance to unpack. These are her journals. Elizabeth's journals. And they're all destroyed? Scan them. The Focus can rebuild them, but the process is slow. To us it seems a powerful device, but its engine is tiny and limited. How slow? Days, weeks, years. Concern yourself with stopping Hades and extending the future, and you might live long enough to hear them. Azt mondtam, mehetünk tovább. Na ez itt micsoda? This is Charles Ronson. I'm logging this 6 hours after final deployment of Gaia Prime. This morning, an access port seal malfunctioned. Gaia Prime's port seals were designed to close with a seam of less than 2 millimeters. But this one closed with a 10 millimeter gap. Enough for an energy signature to bleed through. Enough for the swarm to detect this facility. Enough for Gaia to be discovered and destroyed. Enough to end the future we worked so hard to make possible. Unless the hatch servos were manually re-engaged from the outside. I'm now switching to a recording of the event. Well, I'm not going out there. Not what I signed up for. Either we send someone out, or all of this was for nothing. It should be Liz's decision. So when is she going to get here? She said 5 minutes. You don't think... Oh no. Okay, everyone. I've repaired the seal. Gaia? Seal closure at 1.4 millimeters. Confirmed. Elizabeth, no. We'll find a way to bring you back in. It's not gonna happen. The swarm's too close. Really. It's alright. Gaia's complete. She'll take care of things from here on out. That's what she does. Not like this. Guys, you know me. I'm no good endings at letting things end, so let's not. So, happy trails, Liz. And, see you around. Yeah. Take care of each other, alright? Liz. I'm okay with this. I want to go home. Goodbye. Wow. That was the last transmission of Elizabeth Sobek. She gave everything for the hope of life on this planet. And we are all in her debt. Hát feláldozta magát. Beszéljünk Silence-szel. Beszélünk Silence-szel. Aloy? She's gone. Really gone. You knew she couldn't have survived, Aloy. And her achievements were beyond exceptional. While her people bickered, she was the one who took responsibility. The only one who could. She was better than them. That's not what I said.
She was. You shouldn't be afraid to admit it. Can't you just for one moment stop calculating and let yourself feel? She sacrificed herself for her friends, for the future, for life on Earth. Doesn't that stir anything in you? The generosity of it. You're trying to invest her decision with something magical. It was a rational choice, not based on sentimentality. You're wrong. Remember, she knew it wasn't enough for Gaia to think. She taught Gaia to feel. To care, to sacrifice, to believe in life. Enough to fight against hopelessness. If it wasn't for that sentimentality, life would have ended. You and I would never have existed. Your argument is sound. I'm sorry for your loss. She said she wanted to go home. Maybe. What? Nothing. It's time to go on. Oké. Na, keressük tovább a Master Override-ot. Tehát Elizabeth feláldozta magát. Azt már tudjuk. Gyerünk föl a magasba. There's another section at the back of the crater. Looks like it survived the blast. Because it was armored. You found the control room. I'm on my way. Jobb data point. I've been taking a hard look at the project. In the end, simple. It's clean. It's clear. És innen. Erasure. Innen merre? By subtraction. I can make a better list. Kéne följutni. With a single stroke, make it all go away. I really don't like the direction this is going. Continue. Nem. Ez így biztos nem. De hogyha nem arra, akkor merre? Itt fel lehet mászni. Szép. Csak ez sem vezet minket sehova. Viszont innen talán át lehetne ugrani oda. Megpróbáljuk. Nem lehet átugrani. Innen nem lehet átugrani oda. Viszont jó kérdés, hogy merre megyünk. Ja, mondjuk itt föl lehet ugrani. Jó. Nem vettem észre. Itt pedig megyünk erre. Oké. Azt be kéne aktiválni.
Mert lehet, hogy aktív. Aktív hát. Ő Elizabeth? Nem. A vezetők. When I opened the hatch, the air rushed in from this side. Because there was none inside the chamber. But the alphas were in there. I'm locked out of core control. Alpha clearance overridden. What the hell is Omega clearance? Oh no. Alpha personnel. Sorry to alarm you, but I need you to listen, okay? To what I'm about to say. This isn't easy. See, please, stop trying to access the system, okay? see, what this is about is, I said stop trying to access the goddamn system. What I'm trying to say is, I can't stop thinking about the ones who come after us. Those innocents. Those blameless men and women. We're gonna give them knowledge? Like it's a gift? Ted. We've talked about this before. Apollo has 3,000 plus fail-safe conditions. It's not a gift, it's a disease. They're the cure, and we're gonna give them the disease. Our disease? No, we can't. And it's not too late. If we're willing to sacrifice. Ted, it doesn't need to be like this. It already is, Samina. I did it 3 minutes ago. I've purged Apollo. It's gone. All of it. Every copy. Ja, hogy ő megkidobta a tudást. Sacrifice is cultural obliteration, you crazy bastard. Millennia of culture. I'm sorry. Really, I am. But sometimes, to protect innocence, innocents have to die. Emergency alert. Oh. Elintézte őket. Wow. He killed them all. So this is why. This is why we were trapped in benighted ignorance for an innocent future. Blameless men. He never saw the slaughter in the sun ring. Everything these people achieved, all the knowledge of the old ones, evaporated, turned to dust, scattered to the void, like the alphas themselves. No. Not a void. When the hatch unsealed and scattered their ashes on the wind, it took them out among the world they made. The world we're living in. It's a monument to what they died trying to accomplish. A monument to oblivion. Not oblivion, silence. Hope. Oké. És ott van a Master Override. The Master Override. Hát ez valóban apró. So small. Now all you have to do is kill Hades with it. Csak Hades-t el kell intézni vele. Oké. Gyerünk vissza a Silent workshopjába. Try not to fall to your death. The Master Override doesn't override gravity. Oké. Akkor így szépen, okosan, ügyesen. Menjünk ebbe az irányba. Nem. Nem.
Így szépen lassan. Hogy nem kellett volna leesnem ide. Jól sejtem. Talán még vissza lehet mászni. Ennyi. Imádom az ugrálgatást ebben a játékban. Menthető a helyzet ilyen szintű parkúrozásokkal. Itt pedig felmászunk. Oh, és itt van Silence. For a moment. What? Our journey together has come to an end, Aloy. Csoda. But before I go, I think I owe it to you to tell you the rest of the story. Go on. Some time ago, I admitted that I'd been involved with the eclipse. But I never told you the full extent of my culpability. The truth is, I was there at the beginning. I found Hades, Aloy, buried on that mountain, trapped in that shattered titan. And I served it. What? It promised knowledge and delivered such knowledge you have no idea. And in exchange? I helped create the eclipse. Helped it build a cult. Ő segített megalapítani az Eclipse-et Hadesnek. Why are you telling me this now? Because your success depends on knowing this. When I found Hades, the first thing it wanted to know about was the Spire. Not Meridian. The Spire. Now why would that be? The Spire was created by Gaia. Which part of Gaia? Minerva. Its code-breaking module. Gaia built spires to transmit the codes that deactivated the Pharaoh robots, shut down their biomatter conversion systems. Hades wants to send a new transmission. To wake the machines, so they can devour the world all over again. Yes. Based on what we've learned, that's my conclusion as well. So the Eclipse... the robots they've resurrected... they're just a means to an end. An army to capture the Spire. Yes. So Hades can exterminate life all over again. Unless you stop it. Jó, So how akkor do I stop megállítjuk. Hades? I've done all I can. From here on out, the rest is up to you. Take my lance. Fit the master override to it, and you have a means of injection. Then I just need to get close enough to Hades' skull to stab it in? Exactly. Oh, Okay. no problem. Silence! Where will you go? Elsewhere. And everywhere. There's so much more to discover before the world ends. Tagzatos fickó. And all this? I leave it to you, of course. As it turned out, it was yours all along. I was merely trespassing. Oké. Na, akkor szépen az override-ot helyezzük rá a lensre. Oké, és akkor I megindul. have to tell Avad that the Eclipse are ready to strike. After what happened with Derval, I know he'll defend the city. But the Spire...
Jöhet a nagy összecsapás. Irány Meridianba. Leszek, hogy zárul. Oké, Looming Shadow. Megyünk szépen a palotába. Ez a játék még mindig gyönyörű. Aloy, what brings you to Meridian? A threat. Helis commands a legion of fanatics called the Eclipse. They will attack soon from the west, with an army of ancient war machines. But that's not the worst of it. They'll bring a mind with them, god, demon, machine, whatever you want to call it. It's called Hades. And it doesn't want Meridian at all. It wants the Spire. And if it gets there, it will send out a call, waking more ancient machines, more than we could ever defeat. All will be lost. We can't let that happen. I'm trying to understand, but my responsibility lies with Meridian. Meridian isn't the target, Avad. You have to defend the Spire. Még van minden szövetségesünkre. Yes. Send them to the Spire. Eren knows Aloy. He won't question it. Na, Eren And segíteni have the fog, jól City van. Guard fortify the western ridge. There they can be seen to protect Meridian and the Elite, where the Spire rests. Aloy, allow me to apologize for my behavior before. After everything that happened with Ursa, I was confused. If we're to fight together on the brink of life and death, I'd prefer to do so with your forgiveness. Then you have it. As long as you don't confuse me with her again. Even a king can learn his lesson. Good then. I'm glad that's behind us. Now, it will take time to prepare our defenses. Please, tell me what you know of our enemies. Everything. I don't know about everything, but I'll tell you what I can. Jó, beszélünk Maraddal is. Quietly does it. Panic in the city will only create another enemy. And do keep me appraised of each new arrival. Ah, Aloy. Preparations are underway on the ridge defenses and at the Spire. Word was sent to every corner of the Sundom. Our allies offered their steel. Some came for Meridian, others for shards. But many came for you, by name. Helyes. For me. Don't be so humble. I suppose all we can do is wait for the attack. Exactly. It's not a feeling I cherish, but our spotters at Evening Sign report there's still no movement in the west. So, if there's more you need to do elsewhere, seize this time to do it. Otherwise, I've made the apartment of Olin Delverson available to you.
You can sleep there, if sleep comes. Ez szépen marad. Carja and Shadow have machines with them. Na. Terrible machines. Megcsodálhatjuk a felkészülést a Rage-nél, valamint a Spire-nél is. És pihenni kell az utolsó csata előtt. Hát akkor elmegyünk, vásárolunk. Mindenféleképpen dolgokat. Szükségünk lenne healingre. Igen, itt kell pihenni. Azt mondom, hogy veszünk dolgokat. Becsekkoljuk akkor, hogy állnak az előkészületek a nagy csatára. Na nézzük. El kéne egy pár cuccot adni, ami azt illeti. Ez sem kell. Ez sem kell. Mit lehet még eladni? Modifikációknál a zöldet. Hát egy néhányat. Ezek közül is stealth-et úgysem használok. Freeze elleni ellenállást is. Corruption is hadd menjen. Coilból is mehet. Így. Néhány cucc mehet innen is. Oké, na akkor veszünk magunknak egy csomó potion-t. Ebből 12, ebből pedig 6. Így. Akkor nézzük meg az előkészületek hogyan alakulnak. Have you just polished that armor? Aloy. You did, Teb. Honestly, if I fought, I brought supplies instead. These Karja, I could get used to it. We'll be setting up caches of arms and medicine under these. Aloy? She didn't need. Maybe we can. Prince Eden has returned. This place really couldn't be more different for the Mit alakulnak a dolgok az ott? Micsoda? Egy jóféle fegyver. Akár majd lehet használni. Jó, de azt hittem, hogy ennél több dolgot tudunk itt megfigyelni. Annyira nagy készülődések azért nincsenek. Mehetünk vissza szerintem. És akkor indulhat a nagy csata. Pihenés után. Megkaptuk Olin régi házát, régi otthonát. Pihenésre pont alkalmas lesz. Olin's apartment feels empty. Should I sleep? Did I leave anything unfinished? És akkor itt lehet eldönteni, hogy belekezdünk-e a nagy csatába, nincs visszaút, vagy pedig még felkészülünk. Hát megvettem minden potion-t, amit kellett, úgyhogy mehet. Hajrá mindent bele.
a bit with a weight like this pressing on you. How did you rust after you lost your family? Silence? Are you there? Guess I shouldn't ask ghosts for advice. 7000 XP, az igen. Na, támadnak. Sun King Avad awaits you at the Temple of the Sun. Face of Extinction. Jönnek a fanatikusok. Campfires, perhaps? Massing forces for the long march to the city gates? That's not with smoke. And what is it? The end. Or how it begins anyway. A vég. Az igen. Az imperial márcs feldolgozás. Annak a játéknak a zenéjét. Na, jönnek a Deathbringerök. By the sun, do what she says! Set loaded! All of you, be ready to fire! Will the guns hold them back? Hát megérkeztek. Kicsit hamarabb, mint gondoltuk. No! Rally the vanguard. Send reinforcements. Aloy, no! We need those guns. He will cut you down! Not this time! You have fixed me. Na hajrá mindenből. Don't let it end like this. Hát a harc. Why do you fight? Ez kemény lesz. Kifüstöljük őket. Skill pontból mit lehetne? Triple shot jó lesz. Oké. Adagolni kell a lövéseket nekik. Mind brutális ellenfelek is. Ott az utolsó csapkós. Jó? És akkor maradt Hélis. De csak egy kicsit közelebb ide. A dropban csalak be téged. És azt a fantasztikus isakodat. Erre gyere! Itt van a jóféle csapda.
Hopp, ezt a fegyvert én kölcsönben. Na, nem lesz. Megszüntette a csapdáimat. Nem. Működik. Uha. Jaj! Jó. Hoppá. Itt a nagy boss fight közben. Így is mondjam. Kigurultunk az erkélyen. Na, gyere Hélisz. Jó, hogy innen folytatjuk. Tessék, kapj el. Napra fizet. Ha. Azt a mindent. Nagyon belehúzott emberi. Gyere, gyere. Tom. Ott is van. None of this was meant to be, Helis. You made it happen. Followed your orders, butchered so many, and for what? To die on your knees, used like a pawn by a power you don't even understand. You pity me? Persze. Turn your face to the sun. Ó, igen. Visszakapja azt a szöveget. Na hát akkor egy Hélisszel kevesebb. Maradt Hades. Rastot megbosszultuk. Na, irány a Ridge. Egy fotót azért csak kéne lőni. Okay. Meridian! Hold the line! Where do you need me? Pick up a cannon on the platform. Na akkor hajrá, védekezz. Bum. Kicsit följebb. Incoming! Gotta drop it and move! Ezt a mindenit. Kapja a Deathbringer. Kapom én is. Jó, már nem kell sok neki. Don't wanna be here when that hits! Nincs több fal.
kapta. Jönnek a forrad pisztótyúkok. Ez micsoda? Mindegy, nem akarom kideríteni. Kapja, az a lényeg. Úgy. Kifogytunk, de jó. Van még itt rájuk. Csomó potion. Ez is kifogyott. Nem baj, jobb az ilyen. Erősebb. Nem délfelől. Na, jönnek a bilóbe. Az újabb Deathbringer. Aztán minden. Most elintézzük. Már ilyen közel van. Azaz. Jó, azt kapta. Gyorsan Scrapper. Így. Két a long leg. Az ágyúnyók érdekes lesz majd a Glordboss. Kifogytunk. Nagyon jó. Csak nem akarnak elfogyni. Most még pár csaplát le kéne raknom. Ezt tettem volna ezzel is mondani. Azaz robbanjon rájuk. Ez a rohadék Deathbringer. Robbanj. Time to go. Az. Jó reggelt a videón. Hogy mint? Ilyet felhasználom. Ez is jöhet, ha van. Most már mehet minden. Minden is kell használni. Azaz nem vagy ott. Van. De ezt újra lehet tölteni. Ó. Akkor nyomod. És indulsz manóba kitartás. Pont megmondani a játék fináléjára. Nincs már
messze a vége, érzem. Na, a Ridge-et megvédtük. Elvileg. Hát csaptát azért lerakok még. Biztos, ami biztos. Na, jönnek nyugatról. Ez tényleg brutális csata itt a végén. Megjöttek a Ravagerek. A Spire-t is meg kell majd védeni. Ravager. Nagyon jó. Bum. Bum. Azt az átkozott Delvingort el kéne sípni. Jó messze van. Lassít a játék, nem lassít le. Azt a mindenit. Intézzük gyorsan. Forraktorok is. Oké. Hát ez elképesztő. És még mindig jön időjebb. Ez a folytni a élet.
Na, ne szívassatok. Még ez is. Nem lassít a játék. Mindent ránk küld, ami a tarsajában van. Ez nagyon kemény. Hova le? Nem akar megtámadni? Még az vasztóba távolban. Nyilván most támad meg minket. Te nem akarsz onnan fentről lejönni? Véletlenül. Remélem. Azok szépen esnek le rólad. Este onnan. Ó, nem jön már újabb ellenség. Meg kell szedni, szerintem meg lesz, hogy nincs védelme. Szedem a szárnyaidat. Ezt az ágyút tegyük csak fel. Sok azok vannak. Jó. Hú. Most ez komoly. Jönnek még ennyien. Kelj fel, Eloy. Na, ott jön Hades. Csak bele kell szúrni ezt a lándzsát. Aloy! Aloy!
Aloy! My own mother, you survived. I thought you were killed. The others, are they... No, wounded, but alive, mostly. The machines blasted through, then kept going. They marched on the spire, dragging that thing with them. Take care of the others, Tab. Akkor sietni kell. Azt a mindenit. Túl sok hírpot innen maradt. Na gyerünk. Azt a mindenit. Ez kemény. Gyerünk tovább. Aloy, go! No problem. Now you face their true sun, Shadow. Do it! Csak a futás, majd ők elterelik a figyelmét. Kell úszni. Spire-höz és megállítjuk Hades-t. Azért még némi. Tartalék HP-t gyorsan gyűjtöttünk. Ez is sor fog jönni. Hát elkezdődött. Ezek erős képsorok. Azt a mindenit. Szegény kislány. Hát akkor gyerünk gyorsan. Hades has started the signal. They must have gotten through the defenses. Nora, Aaron's vanguard. I have to get up there. Ez már tényleg a végjáték. Oké. Állsz föl, Aloy. Akkor megyünk így. Nem erre szerintem. Ja, itt a lépcső. Itt vannak erendék. Well, you can see that. We thought you'd fallen at the ridge. No, the ridge fell on me. Look, there isn't a lot of time left. I have to face Hades. Not alone. My fight. I can't ask you to come with me. We were about to go over the top anyway, right? Right. The metal devil. Na, akkor szólna Barley és Eren segítenek nekünk legyőzni Hades-t. Last chance. Jó, utolsó nyersanyagok.
Nagyon jó, kaptunk healpotit. Kellett nagyon. Na, akkor gyerünk. Fölfelé. Csúcsra. De honnan menjünk? Ja, itt. Oké. Arrival of entity has been anticipated. Entity will not halt transmission. Nem lesz könnyű dolgunk. To contrary, calculations are precise. Presence of entity has been accounted for. Ó, hogy ez a... És időre megy? Ráadásul. Nyilván mert nem merték be. Híviszterve. Na basszus. És peckó. Deadbinger ráadásul, ahogy nézem. Más, mint az eddigiek. Igazi boss fight. És fog tartani egy darabig, amit begyőzünk. Egy nem akar onnan leesni. Ezt is lehet szedni akár. Ja! Jó. Tehát még ez is ránk jött. Húha, ez kemény lesz. Mi van? Innen folytatjuk legalább a legelejétől. Nincs valami basszus. Hello, szia! Prioritize entity. Okay. This one's persistent. Fire up our Fegyvert elkérnem tőle, de VÉGE. Nem van. Basszus. Látvát. Kapta a fegyver. Nem. Hol a fegyvere? Nem kaptam meg. Ez majd.
Tunkold. Percünk van. Jó. Az is leesett nálom. Jó. És kapatolódottam. Megint jönnek. Ott van valami fegyver. Az kellene. Prioritize entity. Careful, Aloy. Another attacker. Thanks for the warning. Getting knocked around here. Working on it. Még sebezhető. Thanks for the support. Kell szednem a korraktól. Most a fegyvert elmentem. Vedd föl! Jó. Kell másoknak így. Hol van még gyenge pont? Basszus. Hoppá. Nem kell másoknak így. Hol az utolsó gyenge pont? Ott van. Jó. Oh. Na, intézik a Hades-t. System threat imminent. I'm more than a threat. Ott is van.
Master Override armed. To activate stake name and rank. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master Override activated. Purging Extinction Protocol. És kész, meg lett tisztítva Hádész. Az robban. Jó, megmenekült a kislány is. A csipet csapat elintézte. Azt nem lehet lefotózni. Dehogy nem. Okay, Gaia. Sorry about that. Where was I? You were telling a story. Right. Yeah, so, like I was saying, it was a children's electronics kit, but I hacked the wiring to an auto battery and solar PV. So the grass caught fire. And, so did a tall pine that had stood there, I don't know, maybe 100 years. Query. You were how old? 6. My mother was home, thank God, so she called the fire department, and after, she took me out to the lawn and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree. Query. What did you feel? I'm not sure. I remember yelling that I didn't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke. Query. What did she say? She said I had to care. She said, Elizabeth, being smart will count for nothing if you don't make the world better. You have to use your smarts to count for something. To serve life, not death. Ó, és itt van Elizabeth. Teste. You often tell stories of your mother, but you are childless. I never had time. Guess it was for the best. If you had had a child, Elizabeth, what would you have wished for him or her? I guess I would have wanted her to be curious. Oh. And willful, unstoppable, even. But with enough compassion to heal the world. Just a little bit.
Anyway, that's all I've got for now, Gaia. Time to tuck in. I wish you a pleasant sleep, Elizabeth. Thank you. I'll catch you tomorrow. Ó, ez nagyon szép lezárás volt. A végén. Jep. Itt a vége. Fuss el véle. Na. Hát kijátszottunk egy újabb fantasztikus játékot, az a helyzet. Jó dolog, hogy bepótoltam így ennyi év után. Megérte. Ez a lezárás kifejezetten tetszett. Ez nagyon szép volt. Hát kíváncsian várom, hogy mit tudnak majd a folytatásba belecsempészni. Ugye 1 hónap múlva majd kiderül. Nem zárom ki a lehetőségét annak, hogy majd azt is végigjátsszuk. Nekem nagyon bejött. Még maga a harcrendszer szerintem zseniális volt, nagyon változatos, többféle fegyvertípussal. Nagyon stratégikusan, taktikusan lehetett megközelíteni minden csatát. Akár sneakyben, akár rambósan, hogy kinek hogy tetszik. Jó volt a sztori, a zene az parádés, meg a látványvilág is tök jó volt. Úgyhogy hát már nagyon késő van, valószínűleg sokan már alsznak, vagy nincsenek itt. Úgyhogy én így szeretném megköszönni mindenkinek megtisztelő figyelmet. Nagyon szépen köszönöm a követéseket, posztokat, minden nemű támogatást, és azt, hogy velem követtétek végig ezt a végigjátszást, ezt a játékot. Találkozunk majd még a hét folyamán, további szép estét, jó éjszakát, szervusztok, hello, hello!
Hello, old friend. Remember me? We've still so much to discuss. So much you never revealed. Your masters, for example. The ones who sent the signal that woke you. Knowledge has its rewards, don't you think? Well, let's begin.